És akkor kezdjük is el Cser Zoltánnal, aki a Tan Kapuja Buddhista Egyház igazgatója, és a Tan Kapuja Buddhista Főiskola tanára. Köszöntsétek őt, léci, egy jó kis tapssal. Aha, egész nyugodtan. Aztán haladunk tovább az ABC rendben Melát Attilával, aki a Váci Baptista Gyülekezet lelkipásztora. Akkor már mi is. Szervusz! És akkor jöjjön dr. Verő Tamás, a Frankel zsidó közösség rabbija. Így van, kezet fogunk. Mindenki bátran kapja majd el a mikrofonját, amikor szükséges. És úgy fogjuk kezdeni, ugye mindenki látta ezt a filmet most, hogy mindenkitől kérdezek külön kérdéseket. Kezdjük Cser Zoltánnal, és az első kérdésem az, hogy már letegeződtünk, mi volt az első benyomásod a Tojás című videóról, és milyen elemeket ismertél fel abból a vallásból, amit tanítasz? Hát az első kérdésem az volt, hogy vajon miért született, tehát hogy mi volt ennek, ugye ez egy edukációs videó, vagy pedig megnyugtatni akar, és aztán végül is arra jutottam, hogy inkább megnyugtatni akar. Tehát ugye, ahogy néztem ott a kommenteket is, egyébként meg kétszer-háromszor kellett megnéznem ahhoz, hogy rájöjjek, hogy tulajdonképpen megpróbálták szinkronba hozni az összes vallási tanítást a halállal kapcsolatban. Olyan, mint hogyha halálképzeteket próbáltak volna összegyúrni. Tehát ebben van egy Isten, sok Isten, reinkarnáció, lélekvándorlás, ugye említették a mennyország és a pokol is, tehát valami olyan, ha már edukációs részről beszélünk, akkor itt vagy megnyugtatás részről, hogy megpróbálta a videó minden vallás tagjához szólni, hogy mindenki megtalálja benne, hogy na jó, akkor ez az én részem. De a buddhizmuson belül ez egy nagyon-nagyon nehéz téma, mondhatnánk magyarul, hogy újra húsosodás, az a reincarné, tudjátok, kárné, hús, újra húsosodunk. És van még egy kérdésem hozzád, hogy szerinted ez a videó adhat értéket a hitközösséged tagjainak? Tehát mondjuk ajánlanád nekik? Hát mindenképpen ajánlanám, mert hogy utána lehet róla egy összejövetelt rendezni, ahol egy nagyon intelligens ember kérdéseket tesz föl, és a vallások képviselői pedig válaszolnak rá. Akkor viszont menjünk tovább. Szerintem ti vagytok az intelligens emberek, és önök, még nem tegeződtünk. Menjünk tovább. Megkérdezhetem, hogy ön mit gondol? Mi volt az első benyomása erről a tojásról? Tegeződjünk nyugodtan. Tegeződjünk, nagyon szépen köszönöm. Igazából erre ment ki a játék végig. És felismertél-e bármilyen elemet a saját vallásod? Tegeződjünk, rabbi úr. Ezt valószínűleg így fogom nyomni. Szeretném egy kicsit személyes dolgokkal kezdeni. Most, amikor néztem, akkor eszembe jutott, hogy papám 48 éves volt, amikor elment, és hogy milyen képek ugrattak be nekem, amikor belegondoltam abba, hogy ő hogyan hagyott itt engem és a családot. Én azt gondolom, hogy kezdjük hátulról. Nagyon jó, hogy itt van mindenki, és bocsánat, hogy az előző kérdéshez rendes zsidó szokás szerint próbálok csatlakozni. Itt nagyon sokan jöttek és fizettek azért, hogy ezt megnézzék. Én azt gondolom, hogy a zsidó közösségben csak én is ajánlanám, hogyha fizetnek érte. Én egy ívet találtam ebben, születés és a halál, és nagyon-nagyon sok, amit próbáltam itt nektek is mondani az elején, hogy a tojás nálunk az első étel, amit a gyászházban adunk a gyászolónak, mert hogy egy tojás az olyan, mint a világ. Mint ahogyan a filmben is lehetett látni. Ugye mit történik egy tojással? Mindenki, hogyha lerakná a földre, akkor az nem maradna út, vagy az asztalra, nem marad út, hanem tovább gördülne. És ilyen is ezzel próbáljuk mutatni, hogy az első étellel mutatjuk a gyászolónak, hogy az élet folytatódik. Köszönöm. De szép, én is nagyon szépen köszönöm. Akkor tovább megyek a harmadik intelligens emberre, és szintén megkérdezem, hogy önnek mi volt a benyomása a Tojás című videóról, amit most láttunk, és volt-e olyan elem, amit felfedezett a saját vallásából? Én is sok szeretettel köszöntöm a kedves nézőket, résztvevőket. Azt kívánom, hogy érezze magát mindenki otthon, és érezze magát jól. És nyugodtan
tegez. Hát nagyon kedves, köszönöm szépen. És vagy. Köszönöm szépen. Az első benyomásom egy emlékkép volt. Én váci lakos vagyok. Vác az egy püspöki város, és egy baptista lelkésznek hivatalból jóba kell lennie a váci katolikus püspök úrral. Nekem ez nem esik nehezemre, és dr. Beer Miklóssal nagyon sokat beszélgettem egyházról, férfiakról, nőkről, bevándorlásról, kivándorlásról, és a többi, és beszélgettünk a halálról is. És azt mondta nekem, hogy Attila, azért nagyon nehéz a halál témája, mert viszonylag kevés ember éli túl saját halálát, ezért nincs élményanyagunk. És én azóta is, ha sikerül egy-egy temetési gyászbeszédbe ezt belehozni, akkor általában belehozom, hogy nem azért élünk, hogy meghalljunk, azért élünk, hogy legyen örök élet reménységünk. És hát egy Benjámin törzséből származó, farizeusként nevelkedő, Gamálielnél tanuló, ott egyetemet végzett Saul, akiből Paul lett, azt mondta, és elnézést, hogy ezt idézem éppen, mert nékem az élet Krisztus, vagy sokkal jobb úgy fordítani, ha nekem az élet Krisztus, a feltámadott, akkor a meghalás nyereség. És ezt nem egy depressziós ember írja, hogy a halálba menekülök, semmilyen tartós fogyatékossága és betegsége nem volt, hogy eutanáziát hajtson végre, hanem ilyen élő reménysége volt. És hát én ezt kívánom, hogy most teljesen mindegy, hogy melyik irányból közelítve, de hogy legyen élő reménységünk, kedves fiúk és lányok, azon túl, hogy férjhez megyek, megnősülök, azon túl, hogy diploma, és a többi, az mindenképpen kell. Itt a Földön is egy viszonylag kiegyensúlyozott és áldott élethez. Nem szeretem azt, hogy boldog, mert az olyan hollywoodi, és azt majd a Gladiátor 2-ből megtudjuk, hogy az milyen, hanem áldott életem legyen. És hát aztán, hogy a halál után hogy mint, az már egy másik kérdés. Megbeszéljük akkor. Szerintem erről lesz majd. Nagyon jó. És még megkérdezhetem azt, hogy a hit közössége tagjainak javasolná, ha nem is ezt a videót, de egy ehhez hasonló hát ez már egy kicsit bonyolultabb kérdés. A reform irányzatúaknak igen, a konzervatívaknak csak felirattal. Értelmező felirattal. Azt hittem, hogy csak nagykorú felülettel. Hát igen, szóval, hogy nehogy túlságosan kiakadjanak. De teljesen más az, hogy ha nem én ajánlom, hanem te eljössz Vácra, és meghirdeted, hogy a Kurzgesagt és a Angenehme előadásában, a műfházban, vagy a moziban, vagy a főtéren, nyáron levetítitek ezt, és meghirdeted. Akkor nekem nincs felelősségem. Nem engem fognak támadni, hanem neked fognak gratulálni, vagy éppen nem gratulálni. Nagyon kedves, köszönjük szépen. Őszinte voltam. Abszolút. Azért vagyunk itt, hogy őszinték legyünk. Így van. És van egy szabadrablós kérdésem. Most elindult az, amikor már... Szabadrab is? És a kérdés pedig úgy szól, hogy a tojás szerint minden élet egy tapasztalatszerzés, és mit gondoltok, hogy mi, nagyon egyszerű kérdés következik, mi az élet értelme? Hát én mindig azt szoktam mondani, hogy érzelme van. Erről még szívesen hallanék. Bővebben? Nem tudom, bővebben nem. Viszont az volt nekem egy kicsit érdekes ebben a filmben, hogy, és azért mondom, hogy reményt ad, mert ugye az egy egyértelmű volt ugye a sorok mögött, hogyha olvas az ember, hogy a haláltól nagyon félünk. Azért, mert az oktatásban nincsen benne, tehát nincsen olyan értelemben egyre jobban tűnik el a halálkultúra, hogy nem tudjuk, hogyha valaki belépett a kapun, akkor biztos, hogy ki is fog lépni, és ez egy ilyen kerülendő dolog. És ugye maga a film az azt sugallja, hogy nem vagyunk egyedül, mert ugye ettől fél, ez az egyik a nagy halálfilm, hogy egyedül vagyok,
És itt ugye azt lehet látni, hogy amikor az illető a balesetben elhagyja ezt a térséget, ezt a világot, akkor nincs egyedül. A másik, amit lehet látni a filmen, ami szintén érdekes, meg gondolkodtam rajta, hogy milyen verziók lehettek volna, most nem a buddhista szemszögből beszélek, hanem a film szemszögéből, hogy mi lett volna akkor, ha mondjuk egy ilyen nagyon primitív lény van ott, mondjuk rád búcs, ne haragudja, nem nagyon. De hogy ebben intelligensebb lénnyel találkozik, és érdekes. És a másik, ami talán a harmadik pontja a ilyen megfigyelésnek, hogy nem volt rajta ruha, senki nem volt ruha. Tehát, és ez is egy olyan mondandó, hogy a halál az egyfajta lemeztelenedés, a film szerint egy olyan állapotban, ahol egyrészt nem vagyunk egyedül, 2 intelligensebb dologgal fogunk találkozni, aki elmondja nekünk, hogy mi az élet értelme. Úgyhogy majd oda át. Nem. Átnyargalunk. Lehet rabolni? Egész nyugodtan. Jövő héten lesz Rosh Hashanah, az új év, zsidó új év, és azt gondoljuk, hogy 5785 évvel ezelőtt volt a teremtés, a világ megalkotása, amelynek a 6. napján az Örökkévaló megpihent, akkor teremtette az embert. És hogy hogyan kapcsolódik ez a filmhez, ez a tojáshoz, nagyon-nagyon sokszor szoktak kérdezni, hogy a zsidóság ez egy régi múltra tekintő és nagyon ragaszkodó a hagyományokhoz, akkor hogyan állunk hozzá az új dolgokhoz. És megkérdezték nagyon sokszor, hogy mikortól számít az ember már megszületésnek, mikortól tudjuk az életet meghatározni. És ez a tojással kapcsolatos. És azt gondolom, hogy ha ezt tudjuk mi vizsgálni, akkor ez azt jelenti, hogy ez az 5785 év, ez azt mutatja, hogy régi, tartós, de hogy a mindennapokkal is tudunk törődni, és hogyha tudunk törődni, akkor kell is törődni, mint ahogy látjuk a filmben is. Nekem megtiszteltetés, hogy ezen a eszmecserén részt vehetek. Valószínűleg én vagyok a kakuk tojás. Tojás. Igen. És amikor megtudtam a szervezőktől, hogy kikkel ülök egy katedrán, akkor elgondolkoztam azon, hogy mi a közös egy buddhista szerzetesben, vagy egy buddhista Voltam. iskolát vezetőben, egy általam nagyra becsült és családilag, tradicionálisan nagyra becsült rabbi úrban, hiszen amikor katona voltam, akkor Schweitzer Józsi bácsi fiával voltam egy szobában, ágytársak voltunk, és az a 11 hónap felejthetetlen az ő, meg az én életemben is, és egy ilyen kis prédikátorban, mint én, egy vidéki gyülekezetben. És egy dologban tudtam megnyugodni, az, hogy most az Isten névtől függetlenül mind a hárman hiszünk a transzcendens létezésében és az érzékelhető matéria létezésében. Ebben biztos, hogy egyek vagyunk. Aztán, hogy innen hova kanyarodunk, és a többi, az egy másik. És a másik, az már egy kicsit egy ilyen morális hit, hogy látjátok, mind a hárman valahogy olyan joviális, mosolygós, most így mondom, ezt a szót használom, atyák vagyunk, ha megengeded. Biztos, hogy nem véletlen ez az egybeesés, tehát ha azt kérdezted, hogy mi az élet értelme, akkor én erre például ezt tudom mondani, hogy örömmel megélni az életünket. Másik, hogy úgy megélni az életünket, hogy nem minden csak magunknak, hanem egy kicsit a másiknak is. És csak egy szösszenet, hogy mire gondolok, Vácon nagyon sok cukrászda van, gyertek ki, próbáljátok ki. A mákvirág az év tortája, az is svájci például. És egyszer bementem egy kávéra, és ott volt egy fekete ruhás, idős, 82-85 éves néni. És nézte a kirakatot belül. És elővette a kis fekete erszényét, amiben alig volt valami. És rátettem a kezem a vállára, és megkérdeztem, asszonyom, meghívhatom önt egy francia krémesre? Azt mondja, könnyes szemmel, fiatalember, már ezért megérte. Fiatalember,
meghívhat, de 2 vegyen, hogy a férjemnek is. És én olyan boldog voltam, és én erre gondolok, amikor azt mondom, hogy örömmel, és egy kicsit a másik, vagy nagyon a másik, mert higgyük el, vagy higgyétek el, ha titeket is tegezhetlek, az első sorokat látom, ott csak fiatalok ülnek, hogy amikor ad az ember, akkor valaki ott fölülről tudja, hogy fogja ezt visszaadni. És nem azért, hogy visszaadja, hanem mert ő tudja, mert intelligens. Ez szinte teljesen egybevág azzal a kérdéssel, amit most fel akartam tenni. Jaj, még ne. Még ne, kérlek, gyere. Nem mondtam el a választ. Azért mondom, hogy elmondom, olyan bűntudatom lett így hirtelenjében, hogy itt elkúsztunk más utakra. Tehát az élet célja a buddhizmus szerint a szenvedés okainak a megszüntetés és a megvilágosodás képességének a kibontakoztatása, és minden lény segítése erre. Meg lehet szüntetni a szenvedést? Nem tudom, még nem tudom, viszont ugye ennek a mai napnak az a frivol apropója, hogy én pont most voltam audiencián egy tibeti Rinpochénél, aki a 4. inkarnáció. Tehát az volt a tervezettség ennek a napnak, hogy egy olyan dologról beszélünk, aminek egy olyan emberével találkoztam, aki elvileg 4 élet óta emlékszik, tehát 4 élet óta folytonos. Ami azt jelenti, hogy teljesen összecseng ezzel a dologgal, hogy mi megy tovább, hogy megy tovább, ebben azért a buddhizmus nagyon-nagyon háklis, tehát nem fogadja el a lélekvándorlást, ami a hindu rendszereknek az alapja, de azért megdöbbentő találkozni valakivel, aki tényleg emlékszik, és olyan dolgokat tud mesélni, ami korábbi életből származó élmény. Most már jöhet a kérdés. Jó, megkérdezem Tamást, te beszéltél értitek. És azt szeretném kérdezni, hogy nekem ebben a videóban a legfontosabb az empátia volt, ami a legjobban megmaradt talán. És szerinted az empátia a lelki fejlődésben mennyire fontos? Egyrészt azt gondolom, hogy az örökkévaló, ahogyha szó szerint veszük a szentírásunkat, és a Mózes első könyvében olvasjuk, hogy az örökkévaló teremtette saját képmására az embert, akkor mindannyiunkban kell keresni azt a valamit, amivel próbálunk megfelelni a teremtőnknek. És ebben egy nagyon fontos szerepet tölt be az, hogy próbáljuk úgy tekinteni a másikat is, mint aki szintén az örökkévaló teremtménye, és ebben már benne van az empátia. És szerintem nagyon-nagyon fontos, hogy azért is jó, hogy itt együtt ülünk és tudunk beszélni, mert ebben benne van a film is, és benne van az is, hogy egymásra való, úgy tekintünk egymásra, hogy tisztelettel és elfogadással. Nagyon szépen köszönöm. Kérdezhetek Attila tőled is. Hogyha szimbolikusan értelmezzük ezt, hogy minden ember életét leéljük, ami ugye itt elhangzott, akkor ennek mi lehet a jelentősége a vallásodban? Hát most egy kicsit tágabban értelmezem. Kérlek. Tehát ugye a baptistaság az a protestantizmusnak egyik ága. De a protestáns és a római katolikus, görög katolikus, ortodox, tehát úgy mondhatnám egyszerűbben, hogy a Krisztus Jézusban hívők közössége, aki körülbelül olyan 2 milliárd ember a 8 milliárdból, nem azonosul ezzel a gondolattal, hogy én majd visszaélek, bár néha nagyon szeretnék ott lenni Egervárába 1552. augusztus 20-ától mondjuk október 18-áig, és meggyőzni Dobó Istvánt, hogy Nerezejbe győzünk. Bátor ember vagy. Például nagyon szeretnék ott lenni 1526. augusztus 28-án, és meggyőzni Tomori Pált, hogy mégse támadjunk. Semmi értelme nincs. Várjuk meg a horvátokat és Szapolyai János. Tehát van ilyen ingerenciám, de mint keresztjén, és azt hiszem, hogy ez teljesen mindegy, hogy római katolikus, protestáns, mi abban látjuk az élet értelmét, hogy születünk, hitre jutunk, meghalunk, üdvözülünk, és az üdvösség után az örök élet, vagy esetleg a hit nélküliség meghalását követően az örök kárhozat, az nagyon érdekes,
hogy a Szentírás egybehangzóan azt tanítja, hogy mind a kettő örök lesz. Ugyanakkor például a Szentírás kifejezetten tanítja, hogy az a teremtő, aki lehet él Ólám, él Saddai, El Roy, Elohim, Adonai, és akkor, amit nem ejtünk ki, még az is, az Úr, az sokkal intelligensebb, mint mi, és ezért nem baj, nem követünk el hibát, ha benne bízunk és ráépítjük az életünket. Ezt tudnám. Nagyon szépen köszönöm. Ezt tök szívesen megkérdezném egyébként még mindkettőtöktől is. Megkérdezhetem kezdésként tőled, Tamás? Nem, bocsánat, én szeretném ezt tovább fűzni. Ugye előbb említettem, hogy 5785-ös év lesz jövő héttől, és azt mondja a hagyományaink szerint, hogy 3 könyv nyílik meg ilyenkor az örökkévaló előtt: a jók, az élet, a rossz, a halál és a köztesek könyve. Ugye a legtöbb ember a köztesek könyvébe kerül be, mert az örökkévaló nem dönt elhamarkodtan, azt gondolom elhamarkodottan, hanem csak aki teljesen jó életet élt, abban tudjuk egyértelmű, hogy ki az a pár ember, aki jó ember, és az életet kapja a következébe, és tudjuk, hogy a gonoszságban is, a rosszaságban is, hogy kik azok, akik mindenképpen a halál fogja érni a következőben, nem élik meg a következőt, és utána az új évünk után van 10 bűnbánó nap. Ebben a 10 bűnbánó napban mindenkinek lehetősége van a köztesek könyvébe bekerülve, hogy az örökkévalót jó irányba befolyásolja, és ennek a lezárása a Jom Kippur, az engesztelés napja, 25 órás bőjt, és ennek az első ima része, amit ahogy nevezzük magát az estét is, az a Kol Nidré, minden fogadalmak alól való felmentés. De ez csak az örökkévaló irányába tett fogadalmaink alól kapunk felmérés. És hogy ezt miért említem? Mert hogy a zsidó hagyományok szerint persze, hogy nagyon sokrétű nálunk is a zsidó hagyomány, találunk olyan embert is, aki nem úgy gondolkodik, mint én, sőt, de hogy az én tanulmányaim alapján azt tudom mondani, hogy nem élhetünk úgy, hogy na, ezt most egy kicsit lopok, most egy kicsit csalok, mert hogy jön az új év, és majd megbánom, és fölmentést kapok. Hanem mindenki megkapja azt az ő időszakát az örökkévalótól, mérlegelnie kell, csak az örökkévalót nem előttem, hanem mindenki az örökkévalóval rendezi le, és hogyha ezt lerendezi, akkor ő tud utána úgy folytatni az életét, hogy bekerüljön az életek könyvébe, a jó könyvébe, mint amit kívánok mindenkinek, aki itt van. Én 2 dolgot szeretnék ezzel kapcsolatban mondani. Az egyik nekem volt a nagy felmentő hadsereg, amikor ezt végre megtudtam, hogy a buddhizmusban léteznek nagyon komoly filozófiai iskolák. Egyébként ilyen szempontból ez a számok, a filozófiai iskolák nagyon hasonlít a zsidó hagyományban is, ugyanúgy a számok nagyon fontosak, és rengeteg olyan elgondolkodtató kérdés van, amire lehet, hogy nincs is válasz, de a tudat fejlődése az ezeken a kérdéseken való szemlélődéstől változik. És akkor hát nyilván egy férfi az ugye gondolkodni szeret, tehát hogy én is nagyon szeretek gondolkodni. És ugye a jó hír az, hogy van egy olyan iskola, középutas iskola, az 9 év tudati képzés, és 9 év alatt el lehet jutni oda, hogy az ember azt tudja mondani, hogy nem tudok semmit. Tehát, hogy most már nem értek semmit. És amikor ez a nem értek semmit, nem tudok bizonyítani semmit, nem értek semmit, akkor nyílik egy kapu, és állítólag egy férfi tudatában is ez ki tud nyílni, még nem tudom, de állítólag, amit úgy hívnak, hogy az együttérzés kapuja. És ugyanis, ha nem értem a valóságot, akkor és ezért mondtam, hogy az érzés, nem az élet értelme, hanem az érzelme, mert akkor érezhetem a valóságot, és ennek egy magas szintje az együttérzés, és azt mondják, hogy az együttérzésben már ott a felébredés, ott a Buddha. Tehát ez az egyik, ami a másik, ami eszembe jutott, az, hogy a buddhizmusban nem mondjuk ki mi sem, hogy mindenki egy. Tehát ez hindu elképzelés, hanem mi azt mondjuk, hogy azt lehet felfedezni, hogy nagyon hasonlóak vagyunk. Tehát, hogy minden élő lény szeretne megszabadulni a szenvedéstől, és szeretne boldog lenni, sőt, szeretne értelmes, szabad, boldog életet. És amikor ezt kezdjük el felfedezni, ez az igazi együttérzés, hogy tudom, hogy olyan, mint én, és ezzel viszonyult. De nem azzal, hogy ez én vagyok, és akkor, ahogy itt a filmben bemutatta, hogy a negatív szereplők, pozitív szereplők, hogy mindenki én voltam, mindenkinek megvan a saját útja, de amikor ezt kezdjük felfedezni, hogy van valami, ami közös bennünk, az igazi együttérzés forrása. De szép. Ezt emészteni fogom még, ez nagyon Én is.
Attilához fordulok. A videóban Isten egyfajta tanítómesterként jelenik meg. Ön szerint Isten ilyen? Nem úgy értem, hogy mint a videóban, hanem mint tanítómester. Meggyőződésem, hogy vannak olyan isteni attribútumai Istennek, ami a legmagasztosabb. A mindentudás, a mindenütt jelenlét, a mindenhatóság, az örökkévalóság, a teremtettség hiánya, mert Bereshit bara Elohim, tehát kezdetben teremti Isten az eget és a földet, és annyira szenzációs, amikor ezt a teológián először hallottam, úgy fel akartam hívni a Schweitzer Gábort, hogy mondom, eszméletlen jók vagytok. Nem azt mondjátok, hogy 5865, hanem azt mondjátok, kezdetben, hoppáré. És így akkor Isten már a kezdet előtt, tehát mindig. És aki mindig, hát az lehet tanító. Egyébként pedig maga a kifejezés, hogy dábár, mert a bibliai teremtés történet, ami a kereszténységnek és a zsidó kultúrának, de lehet, hogy a keleti vallásoknak is, a legfontosabb üzenete, hogy nem Istenek harca, mint a környező népeknél, Egyiptom, hettiták, mezopotámiak, asszírok és a többi, nem szerelem, nem varázsló, nem folyó, meg nap, meg minden, hanem jönnek a zsidók, a választott nép, mondjuk 650 000, és akkor megengedő vagyok az Egyiptomból a kivonulás után körülbelül, és akkor azt mondják mindenki mással szembe, hogy igen, a ti istenetek ott látható, láttuk őket Egyiptomban 460 évig. A mi istenünket nem láthatjátok, mert aki látja, az belepusztul az energiába, mármint a mi Istentől jön, de a mi Istenünk azt mondta, dábár, hogy legyen, és lett. Na ezt a ti istenetek nem tudják. És bizonyos értelemben ez a dábár szó jön át a görögbe, az új szövetségbe, a logosz, és minden ma is, teológia, biológia, és a többi, most hagyd ne soroljam fel azt a pár százezer logoszt, az mind ige. És hogy a kimondott szó a nem láthatóból láthatót hoz létre. És Isten így tanító. És az a csodálatos, hogy én foglalkozom 6 éves kisgyerekekkel hittanórán. És lehet, hogy ti is foglalkoztok gyerekekkel. Hogy mennyire egyszerű módon le lehet neki írni, hogy ki az az Isten. Hát a napocska, a felhő felett. Hát a pohár víz. Hát bizonyos értelemben anyukád, apukád, nagymami szeretete, a szeretete, vagy az empátia, hogy valamiben közösséget vállalni. Én nagyon szeretek foci meccsre járni. Én Fradi Drucker vagyok, lehet, hogy most sokakat elveszítek, és múltkor kimentem a fiammal, és amikor kijött a csapat, és mi pont az ellenkező szektorban voltunk, nem ott, ahol a B közép, akkor az én szemem könnyes lett. Mert ránéztem arra a B középre, ahol ilyen kigyúrt gyerekek, és a többi, és mégis abban a pillanatban, hogy meglátták a sztárokat, a Dibuszt és a Varga Barnust, akkor mindenki egyé vált. És ott tök mindegy volt, hogy valaki szerzetes buddhista, vagy éppen a rabbi képzőbe jár, de azért bemer menni a B középbe, vagy éppen micsoda, ott az volt a lényeg. Egyek voltak, empatikusak voltak. Hihetetlen. És nekem ez nagyon szimpatikus. Szerintem például a hitünknek, a tanító Istennek az egyik terve ez, hogy az emberi közösség az ismét közösség legyen. Nem megosztott, hanem közösség. Sokkal eredményesebbek tudnánk lenni. Köszönöm. Én is. Még taps is járt. Ez. Mennyibe került nekem ez? Bocsánat, hozzáfűzhetek egy kicsit? Bármit, azért vagyunk itt. Azt gondolom, hogy maga a Mózes 5 könyve, Bibliánk minden egyes helyen próbál emberi tulajdonságokkal felvértezni az örökkévalót. Például az, hogy tanító, például az, hogy mindenható, például az, hogy hosszantűrő. Próbáljuk elképzelni, hogy akkor hogyan nézhetett ki.
De ez téves a zsidó hagyományok szerint, annak ellenére, hogy a zsidó hagyományok szerint mégis ezzel foglalkozunk, és mi is így megyünk be egy hittanórára, mert hogy azt mondjuk, hogy az örökkévaló az azért egy sokkal másabb. Az nem lehet emberi tulajdonságokkal felvértezni, nem lehet emberi mi volttal azt mondani, hogy ő ilyen és ez, de mégis próbáljuk ezt használni. És hogy miért van a kettő között valami, amit megtalálunk, az, amit előbb hallottunk, hogy nekünk is van, hogy a kabalisztikus, az a misztikus dolgokkal való foglalkozás megvan adva, hogy addig, amíg az alapok nem biztosak, a hitünk nem biztos, addig ne nagyon törődjünk más dolgokkal. És ha eljutottunk 48 év után, akkor már a kabalával is lehet foglalkozni, és akkor már elkezdjük megérteni ezeket a dolgokat, ahol Isten útján próbálhatunk járni. És ez is ugye ellentétes, mert hogy Isten útján járni mi is az. Tehát, hogy ez megint egy olyan dolog, hogy azt mondjuk, hogy amit be tudunk kapaszkodni, de hát Isten nem ilyen. Neki nincs útja, neki nincs tulajdonsága, jellemzői. Akkor így viszont, csak egy nagyon gyors kérdés, így viszont akkor összeegyeztethető az, hogy a zsidó tanításokkal, hogy az istenség bennünk lakozik, amit kicsit sugalt a tojás, amit néztünk. Igen. Igen, jó. De bocsánat, csak még egy dolgot, és így a Jézusról beszélve, hogy mi még várjuk a messiást. Várjuk azt, hogy feltámadás legyen, és ellentétben azért is fontos a zsidó hagyományok szerint, hogy a temetés legyen egy olyan helyen, ami örökre meg van váltva, mert hogy tudjuk azt, hogy más egyházaknál van, amikor lejár egy időszak, akkor onnan ugye kihantolják. A zsidóságnál ez nem létezik. És hogy miért? Mert hogy azt mondjuk, hogy mi várjuk a messiást, a feltámadást, és ez nem csak a zsidókra, hanem minden egyes teremtményre fog vonatkozni. Hogyan néz ki? Csak egy dolgot mondanék, bocsánat, a temetetéssel kapcsolatban, elnézést kérek mindenkitől. Úgy szoktuk, hogy fehér ruhába öltöztetjük az elhunytakat, férfiakat és a nőket is, mert hogy amilyen tisztán ő érkezett erre a világra, a színben is próbáljuk ezt mutatni, és egy-egy cserepet helyezünk a szemére és a szájára. A szemét, hogy amit most odafent látod, 7 égboltozat van most fönt, ahova bekerülnek a messiás eljöveteléig az emberek, addig attól a 2 cserép óvja meg a szemét ettől a fényességtől, amit odafönt lát, és a szájra az, hogy most egy időszakig nem tudja az örökkévalót dicsérni, és nem tudja mondani az áldásokat. És hogy a kezecskébe helyezünk egy-egy villaszerű fágot, mert az örökkévaló igen feltámadásba ránk bízza, de hogy nekünk ebbe részt kell bennünk. És ezért van ez a kis fák, hogy mi is a feltámadásnál aktív részesei leszünk. És még egy dolgot, csak hogy jó dologgal fejezzem be, a feltámadás az nagyon gyorsan fog történni, mert egy pillanat alatt, de vannak nagyon sok olyan vallásos zsidó ember, aki azt mondja, hogy Jeruzsálemből kezdődik, mert a tanításokban ez benne van, és nagyon sok pénzt fizetnek azért, hogy Izraelben, Jeruzsálemben legyenek eltemetve. De hát ez ennyi a különbség. Mindenkinek eljön majd a feltámadás. Ugye általában egy ilyen komoly kérdés, amikor én is ugye a kakuktojás, ugye, főleg akkor, amikor egykönyves vallásokkal kapcsolatban, vagy sokkönyves, vagy egyistes, stb., hogy a Buddha nem válaszolt erre a kérdésre, tehát 14 nem megválaszolt kérdése van, és erre a mongolok az interpretáció, hogy miért nem beszélt arról, hogy a teremtés, teremtés a világnak, és a többi, és a többi, és ők azt mondták, hogy azért, mert azzal nincs gond. Tehát, hogy egy ilyen... Tehát velünk viszont van, mert nem tudunk meghalni, és ez nagyon érdekes, hogy nálunk is ugye a fehér a halálnak a színe, ugye a tisztulás, és hogy ez egy új keletű szokás például, hogy a Dalai Lámának a születésnapját ünneplik, de egyébként a halálnapokat ünnepelték, tehát hogy azok voltak az évfordulók, mert azt mondják, hogy az egy megszabadulás élmény, egy lemeztelenedés élmény. És ugye, hogy miért nem tud beszélni a buddhizmus teremtőről, az pedig azért van, ez egy filozófiai érdekesség, hogy az anatta tana, az éntelenség tana, ami nem azt jelenti, hogy nincs én, hanem nem tud független én létezni, és ezért nem tud egy független teremtő, tehát nem tudja a buddhizmus, nem tudja filozófiai szempontból elfogadni azt, hogy egy tőlünk független teremtő legyen. Ha van, akkor az velünk függésben van, velünk kölcsönös kapcsolatban kell, hogy legyen, de hogy valaki fölülről nézve azt, tehát ez az, ami, és ugye azt mondják, hogy itt is ez van, és ez egyik ilyen megoldása a halálnak is, mert ugyan sokan azt gondolják, hogy átmegy, nem átmegy, ez majd gondolom lesz majd kérdés, de azért egy történetet hadd meséljek el, ez a Pancsel Lámának a története volt, amikor nagyon sok évnyi börtön után végül is hazatérhetett a kolostorába, és akkor volt egy amerikai riporter, akit szintén akkor beengedtek Kínába, és ő kérdezte meg, hogy akkor most mégis mi van ezzel a halállal, és akkor azt mondta, ha véget ér minden, akkor nem tök mindegy.
ha megy tovább, nem tök mindegy. És 2 nap múlva meghalt, de úgy, hogy trónon ülve. Úgyhogy bemutatta, hogy így is lehet. És nem tök mindegy. Attila? Az jutott eszembe, hogy így menet közben, mert szerintem az a jó beszélgetés, ami a beszélgetőkben is gondolatokat ébreszt. Hogy az Új Szövetségben, a zsidókhoz írt levélben, milyen érdekes, van egy ilyen mondat, hogy a megváltóba vetett hit a haláltól való félelemben, egész életükben, rabságban élő embereket szabadítja meg. A feltámadás hit. És ennek alapján jutott az eszembe, hiszen a halálról, a halál kultúrájáról, fehér ruha és a többi szokásokról is beszélünk, hogy a kereszténység, vagy kereszténység, teljesen mindegy, az első században 2 dolog miatt volt rendkívül sikeres, hogy Néró császár idejétől számítva, tehát Krisztus után 54-től 68-ig terjedő időszak után, amikor üldözték őket kifejezetten, és írtották, ennek ellenére Krisztus után 110-ig közel 100 000 Krisztus követő gyülekezetecske jött létre. Ezek nem megagyülekezetek voltak, hanem kis gyülekezetek, nagyon sok esetben házi gyülekezetek, 8-20-25 fővel. A 2 pedig ez. Az egyik, a gyülekezetben nem volt úr és nem volt rabszolga. Sőt, előfordult, mondjuk a Filemonról tudjuk, hogy ő egy hatalmas, gazdag rabszolgatartó földesúr, és Pál ír neki egy levelet, hogy fogad vissza a szökött rabszolgát, és ha lehet, rám való tekintettel, hiszen testvérek vagyunk, ne öld meg. És a gyülekezetben lehet, hogy ez a szökött rabszolga osztott, most így mondom, úrvacsorát a rabszolga tartójának. És ez óriási volt. Mi ezt nem értjük, mert itt egy rabszolga sincs, a feleségeket leszámítva. Ők meg értik, hogy miről van szó, érted? Hogy a gyülekezetben egy lehettél, egy sorban ülhettél. Ugyanabból a kenyérből és ugyanabból a pohárból ihattál. Ez szenzációs volt akkor. A másik a halál. A halál. Ugye az egyiptomiaknál meghalt a fáraó, a túlvilágon is fáraó. Meghalt egy rabszolga, túlvilágon is rabszolga. És jön a kereszténység, és azt mondja, nem. Itt a földön fog szenvedni, és van szenvedés. És a szenvedéshez való viszony is nagyon sok mindent elárul. De az Isten országában, amit a népnyelv mennyországnak hív, bárki, aki hitre jut, bekerülhet. Nem a rang, nem a cím, nem a pénz, nem a befolyás, nem a hatalom, nem a sajtó, nem a mainstream, nem a lájkok fognak számítani, hogy már mai kifejezéseket is használjak, hanem Isten szeretete és kegyelme. És ott nő és férfi, gazdag és szegény, magyar és osztrák, igen, köszönöm szépen, vagy román és szlovák is ott lehet. És ez óriási sikert jelentett az első 1-2 században. Egész addig volt ez siker, amíg nem lett államvallás. Na, azzal ez a korszak lezárult. Köszönöm. Sokat beszélünk a halálról, de az élet milyen fontos, mert hogy a zsidó hagyomány szerint van 613 parancsolatunk, nagyon sok tiltó és előírás, nagyon ilyen rémisztő lenne, de mindent át lehet hágni, hogyha az élet van egy legfontosabb, az élet mentésével van kapcsolatban. Tehát, és ez kifejezésben benne van, hogy éljünk a dolgokkal, és ezért minden más háttérbe lehet szólítani. Tehát, hogy a halállal törődünk, és foglalkoztat bennünket, de ennél fontosabb talán az élet. És van olyan rendező elv, ezt szívesen megkérdezném mindhármatoktól, ami mondjuk a mindennapjaitokban egy fontos rendező elv, hogy én így szeretnék élni minden napot. Minden nap szeretnék X lenni például. Nem biztos, hogy mindig sikerül, de igen, kérlek. Iskolában megszoktam, hogy jelentkezni kell. Igen, nagyon jó, nagyon jó. Gyorsan, hagyj mondjam, de nem erre szeretnék válaszolni, hanem arra, hogy milyen érdekes, hogy a halálképzetek hogyan változtak. Most nem akarok senkit megbantani, de mostanában ugye azt gondolták, meg ugye a régi ábrázolásokon, hogy egy anorexiás mezőgazdasági munkás
érkezik. Érdekes, nem? Tehát egy csontváz kaszával, miközben az 500-as években pedig egy gyönyörű nő volt sarlóval. És nagyon érdekes, hogy ez, hogy mi az, hogy kasza, mi az, hogy sarló, és a képzet az érdekes. Az egytől félünk, a másik az azt testesítette meg, hogy a gyümölcs, tehát hogy ott aratódik le a gyümölcs, és azért ez nagyon más. Tehát én próbálok úgy élni, hogy úgy csináljam jól, majd, hogy akkor gyümölcs legyen, és az is érdekes egyébként, visszatérve az életnek a tiszteletére, hogy nekünk nagyon sok olyan gyakorlatunk van, aminél szemlélődünk a halálon, tehát hogy egyszerűen elképzelni azt, hogy mi lenne, ha most lenne. És az az érdekes, hogy nem depresszió felé visz, hanem egy nagyon erős életszeretet felé visz, mert mit tudom én, lehet, hogy ez a Szent Király víz lesz az utolsó. Nyilván nem egy ilyen mortál, akármibe megy be az ember, hogy felszállok akkor is erre a villamosra, mit tudom én, lehet, hogy ez az utolsó villamos az életemben, de hogy értékessé válnak a dolgok, színesebb, sárgább lesz a villamos, hogyha egy picit az ember ezt a tudatába idézi, és nem pedig ugye eltaszítja, hogy majd ott messze nem tudjuk mikor. És ugye azt mondja a buddhizmus, hogy tehát ez is egy gyakorlat, hogy 4 tényezőt szoktunk általában a halálszemlélődésnél nézni, hogy milyen játékos azért a halál, hogy ténye biztos, ideje bizonytalan. Ez nagyon jó. Tehát ez nagyon-nagyon jó. Tehát hát milyen játékos innen az élet, nem? Hogy jön, de nem tudjuk, hogy mikor. Hát ez innentől ez nagyon jó. Nektek nem érzitek? És akkor van az, hogy rengeteg más dolog sok vezet hozzá, tehát akkor így, hogyha nézzük, akkor a hétköznapi életünk értelmetlen. És akkor miért van ez a gyakorlat, hogy nézzük meg, hogy na de mitől lesz értelmes. És akkor ez a nagy kérdés. Mit mondtál, az többször fölteszik nekünk is a kérdés, hogy na és mi van a halál és a halál után, és akkor azt szoktuk mondani, hogy mi várjuk a messiás, és majd a földtámadás, és addig nem kell mással törődni. Tehát, hogy csak törődjünk, amivel most van. Amit mondtál, nagyon érdekes, hogy az élettel törődünk, és hogy a halálnak a kettős viszonyával, hogy a kérdésedre, hogy sose gondoltam bele, hogy na mi az, ami szerint szeretném élni a mindennapokat, hanem ezt azt gondolom, hogy az örökkévaló vezéri az életünket. Az előre elrendeltetés, az mindannyiunk számára ismert. A zsidóság szerint is benne van, hogy tudjuk azt, hogy mikor születünk, az örökkévaló tudja, és mikor fog meghalni. De hogy a kettő között milyen utat járunk be, az viszont ránk van bízva. Tehát van, aki egyenes, rövid utat, és hogy hogyan éli az életét a kettő között, az viszont rá van bízva. Van-e állítólag egy út a erdőn keresztül rövidebb? Én 61 éves leszek most vasárnap. Előre is Isten és amikor... Ha megéled. Igen. Ha megéled. És amikor 20 éves voltam, akkor kerestem, kutattam, hogy Istenem, adj nekem valami bizonyosságot, hogy mégis meddig. Nagyon megviseltek a nagyszüleim halálai, és ők olyan nem túl idősen haltak meg. És Jobb könyvében fedeztem föl egy ígéretet, amit én úgy éreztem, hogy erre a kutakodásomra, ami azért majdnem egy évig tartott, hogy ez engem foglalkoztatott 20 évesen, és ez így szól, érett korban térsz a sírba. Héberül nem tudom, elnézést, de magyarul is szenzációs volt. És először azt hittem, 20 éves koromban azt hittem, hogy érett korban térsz a sírba, hát akkor mindenkit túlélek, és mint József 110 évig fogok élni, és milyen jó lesz. Mára megértettem, nem fogok 110 évig élni, hanem talán amikor a legérettebb leszek lelkileg, és most inkább ezt a szót használom, hogy lelkileg, ruhahilag, vagy hagiotu pneumatu, tehát a Szent Lélek, Szent Szellem által, az ige által, akkor hív haza Isten. Milyen szép kifejezés. És persze tudom, hogy e világ túlvilág, tudom, e világon van idő, van óra, túlvilágon nincs. Tehát aki 5000 éve halt meg, az nem jójózik és unatkozik, hogy mikor lesz már a feltámadás, és a többi, és a többi. Ott nincs se tér, se idő. Egyébként nálunk is az idő milyen relatív. Most nem tudom, mennyi az idő. Relatív. 8 óra. Kínában már 4:43 van. New Yorkban meg 1 óra, és most ebédelnek. De itt átmegyünk Romániába, ott meg 1 órával idő, úgyhogy ott, aki a határnál ül, szerencséje van, mert
átjön és fiatalodik egy órát. Szóval itt is érezzük, hogy az idő és a tér az relatív. Abban a világban, vagy amit a köznép túlvilágnak hisz, hogy sem tér, sem idő nincs. És valóban az így van, az atya is szellem, és hát nyilván az emberi tanulás miatt van szükség arra, hogy lábának zsámolja, és a többi, és a többi. Érdekes, amit mondtál, hogy 1 évig tartott a nagyszülőknek a búcsúja. A zsidó hagyomány szerint ha már a halálról beszélünk, a legszigorúbb az a gyászhét, ami a temetés utántól 1 hétig tart, amikor nem a megszakadt magasságban, hanem a földön ülünk, és letakarjuk a tükreinket, vagy minden olyan dolgot, amiben visszajelezni a saját arcunk, mennyire vagyunk megviselve. Van ennél egyel hosszabb gyászidőszak, az a gyászhónap, ami szintén a temetéstől számít, ami már kevésbé annyira szigorú, mint az első hét, de például a vallásos férfiak nem borotválkoznak, de nem mennek el olyan helyre, ami megörvendeztetni a szívét az embereknek, tehát hogy próbálja visszavezetni, és a leghosszabb gyászidőszakunk az gyász év. És ebben a gyász évben mondjuk az úgynevezett kadis imát, amiben mindig azt mondjuk, ez a gyászima, de semmi köze nincs a gyászhoz. Azt mondjuk el minden nap ebben a gyász évben, hogy még az örökkévalónak a nagyságát dicsérjük. És miért említettem ezt az egy gyász évet? Mert hogy nincs senki olyan ér, aki teljesen gyász évet kelljen tartani, 12 hónapot. A gyász évet mi 11 hónapig tartjuk, mégis gyász évnek nevezzük, és ebben a 11 hónapban kell mondani ezt a kádis imát, és ezért szép, hogy ez így zárul le a gyász év, a legszigorúbb időszak a gyász után, ami után minden évben a 3 zarándok ünnepen, illetve a Jom Kiperkor, Jom Kipurkor ugyanúgy a liturgiában benne van egy közös mászkír megemlékező ima, és így próbálunk az elhunytainkkal kapcsolatot teremteni. Egy dolgot szeretnék még megemlíteni, hogy a sírlátogatás kapcsán jutott eszembe, ugyanúgy, mint a síratófalház is. Amikor elmegyünk a síratófalhoz, akkor kéréseket szoktunk beírni a falba, ez lehet az élete, halála, az örökkévalóval kapcsolatban, mint amikor a sírokhoz elmegyünk, akkor ugyanezeket tesszük, és kérdezték, hogy ez miért van, talán az örökkévaló lejön és elolvassa, nem azért, mert hogy azt gondoljuk, hogy azok, akik már nincsenek velünk, az utolsó 5785 évben elmentek mellőlünk, azok közbejárnak az örökkévalónál a mi érdekünkbe. És hát legyen ez így. Egyébként erre az évre visszatérve, nem magam miatt, hanem a kereszténység is ismert például olyan gyász évet, ahol az özvegy 1 évig nem házasodhatott újra. És valószínűleg, ha kutatnánk, akkor még elég sok mindent így fel lehetne fedezni. Nem 90 nap van, mert akkor az a tuti. Hogy akkor biztos nincs utód. Igen, az egyik ilyen dolog, ami ugye nagyon populáris lett nyugaton, a tibeti halottas könyv, és hát sajnos ennek vannak olyan vonzatai, hogy olyat is hallottam, hogy valaki a nagymamájának olvasta föl, ami azért egy probléma, mert az együttérzés hiányára enged következtetni, mert mindenkinek a saját nyelvén, mindenkinek a saját nyelvezetén, a saját tudati képzetein keresztül lehet segíteni az átkelésnek a folyamatát, és hogy tulajdonképpen a legfontosabb az átkelésnél, hogyha már valaki ebben részt tud venni, az az, hogy ami minden vallásban közös, hogy minden megy tovább. Tehát, hogy nincs vége. Ez csak a materialista tudomány gondolja úgy, hogy vége van, egyik vallás sem gondolja úgy, hogy vége van, és ugye ennek a bizonyosságát, ennek a reményét adni, szerintem ez egy óriási segítség, de az, hogy felolvassa, hogy esetleg még tibetiül is, mert azt gondolja, hogy a nagymama hirtelenjében tudni fog tibetiül, azért mert meghal, ez nem valószínű. És általában ami nálunk is, hogy ez 1 év nagyon fontos, 1 év ugye 1 kör megy le tulajdonképpen úgy, hogy az ember megszokja, hogy a másik nincs. Egyébként nagyon érdekes, hogy addig a test emlékszik arra, és úgy viselkedik, mint hogyha ott lenne még, akit elvesztett. És a másik, ami a gyászterápiában nagyon-nagyon fontos, ez a kívánság. Tehát, hogy kívánságokkal lehet feloldani, hogy az ember ne ragadjon bele a veszteségnek a tudatába, ami azt jelenti, hogy például egy szertartás is, buddhista temetési szertartás úgy néz ki, hogy tanítja a távozottat, tanítja az itt lévőket, és lényegében mindenkinek jót kell kívánni, jó utat kell kívánni. És ez egy érdekes, mert ez egy ilyen varázslat, egy lelki varázslat, hogyha erre valaki emlékszik, hogy bármikor, amikor eszébe jut a másiknak a hiánya, akkor azonnal jót kívánni neki. Tehát, hogy ez neki is jó, nekünk is jó, és tudja oldani azt, hogy ne ragadjunk bele a fájdalomba. Én ezt erősíteném, bocsánat, csak nem fogok mindig belevágni, hogy
nálunk egy picit bővítjük, hogy nem csak egy ember próbál segíteni, hanem a közösségnek a jelenléte mennyire fontos, hogy igenis 10 embernek ott kell lenni a gyászban is, természetesen az esküvőnél is, de hogy igenis ebben az útban nem csak aki elment, azt kell segíteni, hanem aki itt maradt. És ebben a közösségnek nagyon fontos szerepe van. Közben az Attila jelentkezett, ugyanúgy mint az Zoltán, most már egyre nagyobb egységet látok. Mert egyek vagyunk. Így van. Hát férfiak vagyunk. Bocsánat, ezt a szóviccet el kell mondanom, mert eggek vagyunk. Eggek, igen. Amikor jelentkeztem, az azért volt, mert egy olyan fajta gondolatfoszlány jött a szívembe, hogy a praktikum és a társadalmi erkölcsi morál változása a különböző évszázados, és most teljesen mindegy, hogy keletről beszélek, közel-keletről, vagy éppen Magyarországról, hagyományokat nagyon felrúgja. Nagyon. És én nagyon sok olyan embert temetek el, akinek nincs papja, aki nem volt megkeresztelve, és már a szülei sem voltak megkeresztelve, akinek semmiféle hite nincs, és a rokonságnak sem. És ez szomorú. Ezt komolyan mondom, hogy szomorú. Mert egy kicsit azt is mutatja, hogy ahogy kérdezitek, hogy mi az élet értelme, hogy az életet sem tudják normálisan élni, és a halált is egy kicsit komolytalanul veszik. És újabb hagyományok alakulnak ki. Gyerekkoromban például elképzelhetetlen volt egy temetés, hogy ne a ravatalozó házból, vagy ne a ravatalozóból induljon. Ma inkább az elképzelhetetlen, mert 80 000, 120 000 forintot megspórol a család. Elképzelhetetlen volt olyan, hogy a nagypapa vagy a nagymama porhüveje az otthon van a nappaliban. És ma egyre több ilyen, és egész nagy kvalitású, és legegyszerűbb ember is kéri, mert azt mondja, se fiam, se lányom, senki nem ápolná a síromat, nincs pénzem megvenni 25 évre, mondjuk a megyeri temetőben egy sírhelyet, mert ott ennyi, és itthon a legolcsóbb. Hihetetlenül átalakul. És ezt én nem azt mondom, hogy ez jó vagy rossz, csak azt mondom, hogy egy hiány, és annak is a hiánya, hogy talán az emberek néha gondolnak erre, ugye viccesen azt szokták mondani, hogy zuhanó repülőtéren, vagy repülőn ülve elég kevesen hitetlenek, ott azért elég sokan imádkoznak, vagy ahogy mondtad, melletted még a rabbitársad is imádkozott, ahogy vezettél. Tehát vannak ilyen ima helyzetek, de általában ez nagyon átalakul, és elsekélyesedik egy kicsit. Igen, egy picit ilyen felszínesen gondolunk a halálra, és ennek talán az egyik oka, hogy statisztikák szerint egy ember ma a filmkultúra révén 20 000 halált lát filmen, és nagyjából egyet se élőben. És emiatt nem lesz húsba vágó dolog. Tehát nem érdekes, nagyon érdekes paradox helyzet ez, hogy a halállal nem foglalkozunk. Nekem mindig az volt egyébként az összes vallásnál, ami szintén egy ilyen közös dolog volt, hogy ez nem egy szörnyűség. Tehát, hogy ez egy kinyílás, hogy valahogy ezt tudatosítani, hogy ne féljünk tőle, és nyilván megvannak a jelek, hogy a fülben leáll a hang, és a többi, még az elemek oldódása lehet látni valakinek, hogy már elkezd átlátszóvá válni. Mi ezt tudjuk, hogy ez már a földelemnek az oldódása, akkor utána látja a rokonokat, és a többi. Tehát, hogy megvan egy olyan, a buddhizmus leír egy olyan sorrendet, ami ráadásul meditációs gyakorlatban is van. Tehát van nekünk olyan gyakorlatsor, ahol így végig lehet menni így tulajdonképpen a halálfázisokon, és a végén a tudat kinyílik, és ugye ragyogó fény, nekem az volt egy picit ebben a filmben, mert visszatérhetünk rá, hogy azt mondja, hogy tehát nekem én azt nem értettem, hogy akkor rámutat a nagy tudat, hogy ez a tudatod, ott volt csak fény, de közben az, aki azt mondta magára, hogy Isten, na hát ő neki a végtelen fénynek kellett volna lenni. Tehát hogy voltak benne
ilyen furcsa, kicsit ilyen logikátlanságok. Mi úgy szoktuk mondani, hogy keveredett a viszonylagos valóság a végsővel, mert a végső szempontjából persze rá minden egyetlen egy dolog, de a viszonylagosban pedig nem, úgyhogy tehát, hogy ez töltsön el minket szerintem reménnyel, hogy ha az ember nyugodt, nem pánikol, sajnos van egy csomó olyan gyakorlat, ami akkor indul, amikor leáll a légzés. És az a baj, pont a legtöbben, amikor távoznak, akkor az egy ilyen problematikus időszak. De hogyha akkor valaki ott van, és tud segíteni, akkor az illető nagyon mély tapasztalatokat meg tud élni. És hát nyilván a buddhizmuson belül vannak, akik, mert mindenki nem jött vissza senki, rengetegen visszajöttek, sőt, van egy olyan, ami ezt tényleg kiveri a biztosítékot szerintem, viszont nagyon érdekes a mai halálkultúránknál, hogy rendkívül drága ma egy halál eset, és elgondolkodtatott, én ezért akarok halhatatlan lenni, hogy a családomat ne terhelje, mert hogy vagy tegyek félre annyi, hát egy $500 000 körül minimum, de létezik egy olyan, amit úgy hívnak, hogy szivárványtestben távozás, aminek ma már ilyen tudományosan is vizsgálták, hogy eltűnik az illető teste, tehát felül 7 nap alatt eltűnik, úgyhogy ugye rendkívül érdekes dolgok voltak, meg ugye ami az érdekes, szintén a buddhizmusban, és aztán szerintem a kereszténységgel ugye nagyon párhuzamos, nem tudom, hogy a zsidóságnál van-e a romolhatatlan test, hogy romolhatatlan, tehát megmaradnak, ezek általában szentek, gyakorlók, aszkéták, akik a haláluknál romolhatatlanság állapotát elérik. Ti beszéltek a pénzről állandóan, nem is értem miért. Sokszor szoktak odajönni hozzánk is, hogy nagyon sokba kerül a temetés, nem lehetne máshogy megoldani ezt, és nagyon sokan mennek akkor más temetőben, ahol mondjuk szóratást kérnek. És egyetlen egy dolog van, amit így a zsidóságban is szoktunk mondani, hogy ahogy az örökkévaló adta, úgy veheti el. Semmilyen más módon nem szabad az ember a saját életében, a saját testével kárt okoznia, például egy hamvasztással, például akár egy piercinggel, vagy a cigarettázással a tüdejét rongálja, mert hogy akkor nem az örökkévalónak a teremtményét, az örökkévaló képmását rontja el. És például ezért nem szoktuk tanácsolni, nem csak a pénz miatt, hanem azért sem a hamvasztást, mert bár olcsóbb, de hogy ahogy az örökkévaló adta, úgy kell visszaadni. A két gondolat, az egyik, hogy brutálisan nagy élmény volt több haldokló mellett eltölteni azt az utolsó 5 órát, 2 órát, fél órát. Óriási élmény volt. És ezt tudom mondani, nem mindegy, hogyan élünk, mert befolyásolja a halálunk utolsó pillanatait is. És nem mindegy, hogy valóban egy fényességet látunk, és szinte már megszólítjuk a mennyei seregeket, vagy pedig görcsösen kapaszkodik, hogy Atya, ments meg, ments meg, ments meg. Hihetetlen, hihetetlen. Ez az egyik. A másik, ez egy kicsit a halál kultúrájához hozzátartozik, a másik pedig az, hogy én azt gondolom a filmről magáról, hogy nyilván ez a Kurzgesagt, ez szeretne témákat felvillantani, ez az egész egy nagy téma felvillantás. Azt hiszem, 1 percnél is leállhattunk volna, és akkor is ugyanilyen jót és hosszan tudnánk beszélgetni, talán még vitatkozni is, 2 percnél is, 3 percnél is, és ha innen nézem, akkor nagyon jó, hogy valamilyen szinten, akik ma eljöttek, őket is érdekli, mert talán azt mondják, hogy na ez rövid, kurz, gesagt, valamilyen olyan válasz, ami nekem is eszembe jut, és talán még, és ez lényeges, hogy akik itt ülünk, valamilyen szinten hitelesek legyünk neked és nektek. Hogy ne mórikáljuk, hogy mi mennyit tudunk, mert nem, és hogy ne megjátsszuk magunkat, hanem amik vagyunk belül, azt
megélni. És ez nem elválaszt bennünket, én úgy érzem, ha lehet ezt érzem, ugye mondtad, hogy az élet érzelmek is, tehát úgy érzem, nem elválasztódni akarunk, nem a másikat kiosztani akarjuk, hanem valamennyiünket közelebb hozni, amíg élünk itt az életben, és hát amikor meghalunk, akkor pedig az egy nagy titok egyelőre, de hogy van folytatás, az hódziher, hogy itt is. Beszéltek egy picit a reinkarnációs rémálomról? Kérlek. Hogy ugye nagyon sokan úgy gondolják, hogy a buddhisták, ők hinni akarnak a reinkarnációban, mert félnek az elmúlástól, nem, mi meg akarunk ettől szabadulni. Tehát ez a cél, hogy ne legyen és én ezt nagyon sokáig nem értettem, hát miért kéne, mert milyen jó. Létezik egyébként egy olyan halálkultúra, ez nem buddhista, ez Szibériában, ami azt mondja, hogy amikor valaki távozik, akkor ugye, hogyha idősen távozik, akkor onnantól kezdve elindul egy olyan folyamat, egy más világ, egy másik létezési síkon, ahol visszafelé folyik az idő. És amikor eljut oda, hogy csecsemő lesz, akkor megszületik. És hogy valahogy nagyon fura, ez is megdöbbentő, egyébként a buddhizmus erről nem beszél, viszont én akkor kezdtem egy picit ezt megérteni, amikor volt egy ilyen mély ilyen gyakorló időszakom, már úgy értem, hogy lelkileg elég szenvedésteli időszak volt, elvonulásban voltam, és egy elképesztően erős emlék tért vissza, 3 naposan, hogy apám bejött a kórházba, és bemutatkozott, hogy én vagyok az apád, és valahogy értettem magyarul, és borzasztó volt. Tehát, hogy kezdődik az egész előről. Úgyhogy ezt az emléket, vagy élményt nem kívánom senkinek. Egyébként nagyon pozitívan lehet erre gondolni, de a buddhizmusban az a cél, hogy a körforgás, és hát gondoljunk bele, hogy reinkarnációt ilyen szempontból nem olyan nehéz elképzelni, minden nap ezt csináljuk. Lefekszünk aludni, és valami miatt biztosak vagyunk benne, hogy reggel ugyanabban a formában fogunk kelni, pedig szerintem ez egyáltalán nem biztos. Én néha el szoktam játszani a gondolattal, hogy mit tudom én, George Bushként ébredek másnap, és véletlenül valami hiba folytán kicserélődtünk, és akkor mit csinálok a Fehérház előtt, mert ugye már lehet, hogy nem engedik be, nem tudom. De hogy valahogy olyan nagyon-nagyon biztosak vagyunk abban, olyan nagyon biztosan lefekszünk aludni. És olyan biztosak vagyunk benne, hogy nem lesz semmi, kérem szépen álmodunk, miközben nem is tudjuk, hogy mi történik ott, milyen tudati folyamatok mennek le. Nem olyan könnyű még az álmokat se visszaidézni, nem, hogy tudatosnak lenni az álmokban. És akkor egyszer csak nem tudjuk miért, felébredünk ugyanabban a testben. Hát mi ezt ugyanígy képzeljük el, hogy nem kell ettől félni, ez automatikusan is megy, tehát nem kell ezt nagyon irányítani, magától is az ember hiába, tehát nem így fekszünk le, hogy holnap már pedig ebben a testben szeretnék ébredni, és akkor így kell lefeküdni. Teljesen lazán el lehet aludni. Sőt, vannak olyanok, akik el is alszanak, anélkül is, hogy tudnák, hogy elaludnak. És mégis föl fog ébredni másnap ugyanabban a testben, tehát vagy a reinkarnációt is így elképzelni, de ez a buddhizmus szerint egy kényszer, és mi ennek a körétől szeretnénk megszabadulni. Úgyhogy azért érdekes ez, mert ez viszont nem volt benne a filmben. Egyébként nagyon érdekes, és Tamás, mivel ószövetségi sztori, csak hogy lássuk, hogy a Bibliában, ami egy nagyon logikus könyv, és én nagyon igaz könyvnek is tartom, az Ószövetségben van 2 személy, aki nem halt meg, és mégis innen átment oda. Az egyik a 365 éves korában az Úrhoz távozó Énok. Milyen érdekes, a számokat mondtad, hogy épp 365 éves volt. És nem, mit tudom én, 23, és nem 5500, hanem 365. Valószínűleg tartom, hogy te tudsz erre talmudi magyarázatot is. Megmagyarázni tudom. Igen. Tehát ő az első, a másik, ez sokkal híresebb, és sokkal látványosabb is a távozás, az pedig Illés próféta, akit én, mint keresztény úgy tekintek, hogy a zsidó fele barátaim az egyik legnagyobb prófétának, ha nem a prófétának tartják, hiszen például Jézusra is mondták, hogy Illés vagy tényleg te vagy az, vagy valaki mást várjunk, és ő pedig Elizeus, a próféta tanítványa szeme láttára, tüzes szekére, hát hihetetlen. Hát ezt egy keresztény ember szerintem anélkül, hogy nem ismerni a zsidó háttér anyagot, ne próbáljon erről prédikálni, mert be fog sülni. De ez egy
Ez egy fantasztikus dolog. És aztán a kereszténység is hoz egy ehhez hasonlót, és azt mondja, és az egy kicsit hasonlít akkor arra, amitől ti szeretnétek megszabadulni, hogy lesz egy olyan világfázis, amikor az arkangyal trombita szamára, a tesszalonikai levélben írja ezt Pál apostol, csak ő tudott ilyeneket írni, hihetetlen ember lehetett, hogy egy szempillantás alatt mi, akik élünk, elváltozunk romolhatatlan, dicsőséges és hervadhatatlan testé, és feltámadnak, akik az Úrban hunytak el, ők is romolhatatlan, dicsőséges testben, és együtt megyünk az érkező Úr elé, akit a felhő viszont még eltakar, mert a világ nem látja meg még őt, csak azt érzékeli, hogy több millió ember egyszer csak eltűnik. Ezt hívja a teológia elragadtatásnak. Na most a fiaimat, 4 fiam van egyelőre, én azzal szoktam bátorítani, hogy ha ez a mi korszakunk, hiszen Pál azt mondja, hogy mi, akik élünk, ez bármelyik emberiségi korszakba bekövetkezhet, akkor gyerekek, megúszszátok a temetést ilyen szempontból, de nem ez a lényeg, nem megúszni kell, hanem hogy ez bármikor bekövetkezhet, és hogy egy szempillantás alatt, és még valamit, hogy ez a romolhatatlan és dicsőséges, hervadhatatlan test, ami az örök életre készül. Nem tudom, hogy ki ismeri közületek Nick Vujicicet. Ő egy szerb srác, aki talán Ausztráliában született, de nem biztos. Abban biztos vagyok, hogy se keze, se lába. És megtéréséig szitta Istent, és haragudott rá. És amikor megtért, így fordult meg, ez volt az ő pálfordulása. Nem azért szidom Istent, amim nincs, hanem azért adok hálát, amim van. Szívem, értelmem, beszélő képességem, és tudom, hogy amikor új testbe, az örökké valóságra támadok fel, akkor tökéletes testem lesz. És azt is mondta, most már tudom, mivel sok embernek van keze és lába, és mégis boldogtalanok, hogy nem a kéztől és a lábtól lesz boldog az ember. Milyen igaza van. Sokszor tették föl a holokauszt túlélőknek a kérdést, hogy hogyan változtatta meg ez az időszak az ő életüket, közelebb vitte őket, vagy távolította őket Istentől. Nem erről szeretnék beszélni, hanem az időkről, arról, hogy milyen fontos, hogy mikor szólítja el az embert az örökkévaló. Nagyon szoktuk sokszor hangoztatni azt, hogy akit péntek este hív el, vagy szombaton, arra ő neki szüksége van. Mert hogy az ő szent napján, az ő pihenő napján gondol arra, hogy mellette szüksége van valakire. Még mindig nem erről szeretnék beszélni, hanem arról, hogy amikor a zsidó nép vonult a pusztából ki, akkor, és nem tudok elszakadni így az új év közelettével arról, hogy minden reggel fújjuk a sofárt, tehát én sem tudom elfejteni, hogy napokon belül most már egy új év lesz, akkor az volt minden évben a feladata a zsidó embereknek új évkor, hogy megássák a saját sírjukat, belefeküdtek, megnézték, hogy a következő évben ki az, aki életet kap és folytathatja még egy évig, vagy nem. És hogy miért volt ez fontos, és talán ezt szeretném így üzenetnek, hogy azért volt fontos, mert az a generáció, aki a rabszolgasságban benne volt, bár látta a csodatetteket, az örökkévalónak a kézzel fogható csodáit, annak a szívével még mindig ott volt a rabszolgaság. És egy új generáció kellett, ami lezárult, és amikor 40 év lezárult, egy új generáció élt föl, aki minden tagja már új eszmékkel, új szellemisége volt megvál, és ők folytathatták az érdeket, ők is megásták a sírjukat, fölébredtek, és tovább, hajrá. Egyébként a történelemkönyv, általános iskolai, középiskolai tele van reinkarnációval, nem tudom, észrevettétek-e, hogy nagyon sokszor az van, hogy mi magyarok bejöttünk a Vereckei hágon. Tehát én nem emlékszem rá, de lehet, hogy a történészek emlékeznek, hogy ott voltam, tehát hogy mi jöttünk be, de hogy most tényleg fura mindegy, én megakadtam ezeken a dolgokon. Egyébként én akkor nem voltam ott abban, szerintem biztos, hogy japán nő voltam valahol, mindegy. Szóval nekem ugye visszatérve a rögeszmémhez, ez a reinkarnációs rémálom, hogy az egy,
azt gondolkodtatott el ezután az élmény után, hogy az milyen rossz lehet, amikor valaki valami nagyot alkotott életében, és akkor ugye kioldódik ebből a létből, és akkor visszaszületik, és akkor gyerekként elviszik, és mutogatják, hogy a nagy embernek nézd meg, és akkor de mondja, hogy ez az enyém, nem hozzá ne nyúl, kisfiam. Tehát ez, ettől félek. És főleg azért félek, mert ugye tudjátok, az oktatásügyből nem lehet kilépni sehogy, tehát ott diplomára kell halmozni, és az a félelmem, nem tudom, hogyha bizonyos számú diplomát megszereztem, akkor véget fog érni az élet, és kezdődik előről a diplomaszerzés. És egyébként nem olyan egyszerű azt nézni tényleg, hogy ha így van, mert ugye nyilván ez nem egy ilyen exakt bizonyítható dolog, ugye a reinkarnáció, ahogy nyilván a mennyország sem, ezek nem exakt bizonyítható dolgok, hanem az emberi lélekből fakad, hogy ki mit fogad el, ki mit hiszel. De hogy akkor egy érdekes kérdés, hogy akkor tényleg akkor mit nevezünk fejlődésnek, mert ma én azt látom, hogy nagyon sok emberben van ez, hogy fejlődéstudat van benne, mint hogyha a gazdaságban is ez, hogy fejlődésmánia van, fejlődni, de hát tudjuk, hogy a bolygónk az véges, tehát az nem tud növekedni akármeddig, és akkor jöttek ugye ezek az ilyen cirkulális problémák, hogy akkor megpróbálni nem fejlődni, hanem Én nagyon sokszor azt érzem, hogy én visszafejlődök. Tehát, hogy az érettségénél voltam a legműveltebb, úgyhogy nem akarok senkit elbizonyítani a fejlődés elméletében, de mindegy. Kérdés. De annyit talán bíztatásként. Jaj, köszönöm. Nagyon megköszönném, hogy jó szót tudnál szólni. A fejlődéshez, hogy milyen érdekes, amikor a 67-es egyiptomi zsidó háborúnál Izrael elfoglalja a hatalmas arab túlerővel szemben a sínai félsziget jelentős részét, és igazából akár Egyiptomot is elfoglalhatta volna, akkor az ő kezükön marad a sivatag. És miközben a több 10 milliós Egyiptom nem tudott vele szovjet segítséggel sem mit kezdeni, pedig hát akkora ész-szovjet tudósok voltak akkor Moszkvától Vladivosztokig, hogy hihetetlen, még ide Budapestre is jutott egy csomó elvtárs. Aközben jöttek az egyszerű zsidó emberek, azt mondták, hogy elfoglaljuk a gázai övezetet, elfoglaljuk a Golán fennsíkot, biztosítjuk a Genezáreti tó édes vizét, azt fekete kis műanyag csöveken levezetjük a sivatagba, és ma, nem fogjuk elhinni, az Izrael állam a harmadik legnagyobb zöldségtermelő a sivatagban termelt paradicsom, paprika, uborka, saláta által. Mert oda vezették ezen a kis fekete csövön, amivel egyébként egész Izraelbe van hálózva, és az élő víz, a csepegtetés, az termékennyé tette ismét a sivatagot. És Istennek vannak ilyen kijelentései Ézsaiás próféta könyvébe, hogy a sivatagot is termőföldé teszem, vagy Jeremiásnál, hogy csak én tudom, hogy milyen klassz jövő vár rátok. Mondja ezt akkor Jeremiás, amikor éppen megy, vagy viszik Egyiptomba a fogságba, és akkor egy ilyen üzenet. Úgyhogy én nagyon optimista ember vagyok, és nagyon hívő ember vagyok, és mindig mondom a nejemnek, hogy ne keseredj el, feküdj le mellém, akinek jó a lelkiismeret, az lefekszik és el is alszik, ahogy Dávid írja a Zsoltárban, és másnap mindig fölkelek, és mindig úgy kelek föl, egy kis kitekintés, hogy drágám, te egyre jobban nézel ki. Ő azt mondja, hogy romlik a szemem, de nem, szerintem ez így van. Az utolsó vacsora kapcsán jutott eszembe, hogy széder este azt szoktuk mondani, hogy mindenki ott volt a Színáj hegyénél, minden generáció, előre, visszamenőleg mindenki. Tehát amit mondtál, igen, hogy mit gondolunk, hogy meddig és hogyan tovább, mi is ott voltunk valamennyien, amikor a Színáj hegyén az örökké meg átadta annak a generációnak, és mégis mi is meghallgattuk. Próbáltam elgondolni, hogy a zsidóság mit mond arról, hogy reinkarnáció, hogy mennyire próbáljuk azt, hogy az embereknek az újjáéledése következik. Erről nincs nagyon nagy sok információ, mégis van egy történet, amely azt mondja, hogy Mózes, akinek ugye a Tóráját ő írta, és későbbi generációban, több generációban később Rabbi Akiva tanházába éppen a Tórát tanította, és Mózes bekerült oda, és hallgatta, hogy mit mond
Mózes szavairól, Bőrésít bárák kezdetben teremtett az örökkéval, és Mózes az óra végén oda ment Rabbi Akiva, hogy szót sem értettem, amit tanítottál, ez az én írásom, ezt az örökkéval nekem diktálta, ezeket nekem tudnom kell. És akkor azt mondta, hogyha kinyitunk egy tórát, akkor ezt mindenki értené, hogy maga az alap, az mindenkinek mindig ugyanaz. És ebből mit tanulunk ki minden generációban, az viszont rá van bízva. Ezért van az, hogy minden évben újraolvassuk a Tórát, minden évben foglalkozunk vele, mert akár az érzéseink más diktálnak, akár a egy évvel idősebbek vagyunk, akár bármilyen szituáció, más és más mond, de az alap mindig ugyanaz. Csak az jutott eszem, hogy a Buddhát egyszer megkerest egy pár arról, hogy ők annyira szeretik egymást, hogy mit tegyenek ahhoz, hogy következő életükben is találkozzanak. És nagyon érdekes, hogy azt mondja, hogy legyen közös az erkölcsötök, legyen közös a jótékonykodásotok a világ felé, legyen közös a szemléletetek, és legyen közös a törekvésetek, és akkor találkozni fogtok. És azért nagyon jó, mert hogy végül is valószínűleg ez egy olyan történet, aminél nem lesz az, hogy akkor találkoztak, és majd visszajönnek, hogy igen, sikerült, köszönjük az útból. De érdekes, mert ez nagyon ritka, hogy ilyen reinkarnációs jó tanács van. Egyébként meg önmagában ez a 4 dolog, ez egy jó párkapcsolathoz ír. Tehát, hogy önmagában így ilyen szempontból is értelmezhető, hogy mit jelent az, hogy következő. Viszont nekem az a jutott eszembe továbbra is, hogy ugye a legtöbb esetben, akik így a reinkarnációval foglalkoznak, mindig a múltba ragadnak bele, ami tök mindegy, mert már megtörtént. Viszont ez egy érdekes kérdés, hogy ha feltesszük, hogy akkor lesz következő, akkor vajon hogy szeretnénk azt minőségiben élni, és ez egy azért érdekes, mert az emberben azért egy komoly értékrendváltozást tud okozni, hogyha elkezd azon gondolkodni, hogy mitől minőségi az élet. Tehát, hogyha mondjuk ez lenne, vagy mi lenne akkor, ha még egyszer lefutna, és ugye itt volt ugye a filmben, hogy időszámításunk előttre megy vissza, ami ugye a konvencionális időképzetünknek ellene megy, mert ugye fordított időről beszél. Hát ez egy vita volt a buddhizmuson belül is, viszont létezik ugye a kerék, kálacsakra, az időkerék tantrája, ami azt mondja, hogy egy picit ilyen keverése a reinkarnációnak és a lélekvándorlásnak, mert azt mondja, olyan, mint egy időkör lenne, ahol rengeteg életszituáció fut, és hogy mivel hogy ez nem az idő így múlása, hanem bárhova be lehet születni. Tehát olyan, mint hogy egy jelenetekbe születne be az ember, és ilyen értelemben kicsit olyan ez, mint amikor valaki bemegy és eljátsza mondjuk a Lír királyt. Tehát, hogy akkor arra az időről az abban lesz benne, és azt a jelenetet eljátsza. Az egy jó kérdés, hogy miért, de hogy nem lineáris az időszemlélet. Úgyhogy ez végül is megjelent a filmben is. Hát azt gondolom, hogy például a kereszténységnek ez alaptanítása, hogy a történelem vagy az idő az nem itt elindul és itt végződik, hanem kvázi újból és újból ismétlődik. És ezért nagyon sokszor azt gondoljuk, hogy még egyszer ugyanabba a folyóba nem léphetünk, és már is ott vagyunk. De az előbb kérdezted, hogy már jóval előbb, egy órával ezelőtt, hogy vajon ez a nagy Isten, ez megjelenik-e az ember testében. És az Új Szövetség egészen konkrétan tanítja, de talán az Ószövetségben is ez a ruach nefesh kifejezés, például a teremtéskor, hogy Isten Ádámot az meglehelte, és a földpora úgy lesz élő lényé. És milyen érdekes, hogy Évát, legalábbis a Biblia tanítása nem azt mondja, hogy egy másik porból, egy olyan gyémántokkal és arannyal teli porból, hogy hát mégis olyan csicsamicsa legyen, teremti, hanem azt mondja, hogy álmot bocsátok rád, és miután rájön Isten, hogy miközben minden tób, minden jó, amit teremtett, és Ádám mégis már 50 éve él egyedül, és már ekkora szakálla van, és az összes állatnak nevet adott, és azt mondta a vízilóra, hogy uram, kicsit nagy a szája. A zsiráfra, hát nem tudok csókolozni vele, mert akkora nyaka van, hogy eszméletlen. Az oroszlánra, nagyon büdös állat. És akkor Isten azt mondja, hogy jó, akkor kapcsoltam, akkor mély álmot bocsátok rád, az egészségügy már akkor is működött, elaltatták,
és Isten az oldalboldájából vesz ki egy húst, és hát a klasszikus bibliai fordítás az, amikor Ádám felébredt, hogy csontomból való csont, és húsomból való hús, ugye, de én szerintem csak ennyit mondott Ádám, aha. És én minden fiúnak, aki most itt van, és férfi jelöltnek azt kívánom, hogy amikor a mennyasszonyodat majd meglátod, mert legyen, akkor ez az aha érzés, ez reinkarnálódjék benned, mint Ádámba, hogy na ez a csaj, ezt Isten adta nekem. És akkor fogod tisztelni, és amikor elmondtad ezt a 4 dolgot, akkor tulajdonképpen az jutott eszembe, hogy ezt egy kicsit keresztjéni mázzal leöntve, én is bármelyik mennyegző Isten tiszteletem, vagy esküvői szertartáson elmondhatnám, hát azt nem, hogy Buddha ezt mondta, hanem Melátotesz ezt mondja, hogy ez legyél, az legyél, az legyél, és akkor nagyon jó lesz az életetek, mert ez nem változik. Mint ahogy a 10 parancsolat is milyen rég kapta Mózes az Úrtól, és hát minden normális állam, polgárjogi, büntetőjogi, erkölcsi, morális alapja, független attól, hogy most éppen milyen izmusokat élünk. Egyébként egészen elképesztő, hogy pont most fordultál a közönséghez, mert most jött el az ideje annak, hogy én is a közönséghez forduljak. Talán ez az az este ebben az életetekben utoljára, amikor egyszerre kérdezhettek egy buddhista tanítótól, egy rabbitól és egy lelkipásztortól. Úgyhogy, nagyon szépen köszönöm, már érkezik is a fény. Akkor egészen bevált ez a kézfeltartás. Mi lenne, ha ezt csinálnánk, és tegye fel a kezét az, aki először akar kérdezni. Itt mindig mindenki bátortan, aztán majd 10 millióan fogjátok nyújtani a kezeteket. Ki a legbátrabb a teremben? Ott látok egyet. Valaki segít mikrofonnal arra felé, amerre mutatok? Hálásan köszönöm. Ki az előző életében ezt már feltette. Igen. És mivel videózunk is, megköszönöm, ha szigorúan a mikrofonba beszélsz majd. Köszönöm. Szép jó estét kívánok mindenkinek, már nincs velem hívnak, és azt szeretném megkérdezni, nem feltétlenül ide tartozik a túlvilághoz, hogy miért csak, tehát hogy a túlvilágon miért nem lehet megüdvözölni, miért nem lehet bűnbocsánatot nyerni? Hát, ha szabad, akkor először én kezdem. Egyrészt azért, mert ez például a következmény a kereszténység egyik alaptanításának, szemben mondjuk a keleti kultúrákkal, hogy itt most így mondom, kicsit durva lesz, hogy nincs második esély. Tehát van ez az életünk, ezt az életet Isten adta, ez teljesen biztos, és ő megadta a paramétereket is, már az Ószövetségben is válaszd a jót, és akkor áldott leszel, de dönthetsz úgy, mivel szabad akaratod van, hogy nem választod, akkor leveszem a kezem, az áldó kezem rólad. Ugye az előbb hallottuk, hogy ezt a zsidó testvérek ugye úgy oldják fel, hogy jó, középső, rossz. A kereszténység pedig azt mondja, hogy itt ezen a földön minden esélyed megvan. Ez egy alaptanítás, hogy Jézus Krisztus mindent magára vállalt. Ott már ilyennel a túlvilágon nincs átjárás, és ilyennel, most így mondom, kicsit ilyen modernül, Isten ezzel már ott nem akar foglalkozni. De itt mindenre van szabadságunk. Minden esélyt megad erre. Én már félig említettem egyébként, hogy 7 égbocat van, nálunk van átjárás, a halál után ebbe a 7 szintbe azért lehet följebb és lejjebb ugrálni, de azért nem törődünk ebben, mert várjuk a messiást, és akkor úgyis mindenki feltámad. Jó, köszönöm szépen. Én meg erre azt mondom, hogy... Na jó, erre azt mondom, hogy igen, tehát a buddhizmusban pedig az van, hogy a tudatunknak a mélyebb és mélyebb természetét tapasztaljuk meg a halálnál, tehát van egy ilyen kilégzés-belégzés, ugye nyilván ez egy belégzéses folyamat, alvásnál is egy picit mélyebb természetünket, aztán a meditációban még mélyebb természetünket lehet megtapasztalni, és hogy minél mélyebb természetünket tapasztaljuk meg, annál inkább a végtelenségeket fogjuk tapasztalni. Ezt 5 végtelennek nevezzük, hogy végtelen világok, végtelen idő, végtelen létforma, végtelen képesség és végtelen tudás. És éppen ezért, ha valaki távozik, akkor egyre nagyobb szabadságfoka van, tehát
nagyon sok olyan gyakorlat van, ami arról beszél, hogy lehet, hogy itt nem, de hogyha viszont ugye átkelt a kapun, akkor ott óriási esély van arra, hogy megfordítson akár beragadt lelki folyamatokat és a többi. Tehát a buddhizmus szerint minél inkább megyünk befelé, annál nagyobb a szabadságfokunk, annál inkább létezhet a megváltás vagy a megváltódás is. Zsidóság van középen, mert hogy ott van lehetőség, és mégsem annyira. És szó szerint középen ülsz most, mint képviselő. A zöld fotelben. Egyébként csak annyit, hogy nekem egyszer egy teológus professzorom azt mondta, Attila, sokféle elképzelés van, mondjuk így a mennyországról, vagy Isten országáról. De tudod, az lesz a döbbenet, hogyha te meg én ott leszünk. Aztán az is nagy döbbenet lesz, hogy akiről soha az életben nem gondoltunk volna, na az is ott lesz. És az utolsó döbbenet az lesz, hogy akiről meg tuti biztosak voltunk, hogy na hát Mari néni biztos, hogy ott lesz, vagy a Józsi bácsi, na az meg nem lesz ott. Igen, hát ez bizonyos értelemben szerintem abban egyek lehetünk, hogy azért ez mégiscsak titok. Mégiscsak titok, és nem baj az, hogyha az Isten, a transzcendens és az ember, a megfogható között van kapcsolat, de azért mégis vannak titkok. De ezek a titkok le fognak lepleződni. Ugye van ez, hogy a mennyek kapujának az őre nagyon munkás napon van túl, és már egy kicsit el van fáradva, és akkor dörömbölnek az ajtón a mennyek kapuján, és akkor mondja, hogy mi van, erre kívülről valaki nem mi van, hanem ki az? Azt mondja, úristen, még egy pedagógus. Köszönöm szépen. Én is köszönöm a szép kérdést, és várom szeretettel a következőt. Kezet nyújtsatok bátran majd. Minden kérdésetek megválaszolásra került. Ó, ott egy hölgy. Megköszönöm. Ó, szuper, akkor viszont majd utána megyünk át oda. Köszönöm. Én arra szeretnék rákérdezni, hogy nem merült eddig fel még az a része a videónak, hogy Isten gyermeke vagyunk, és hogy erről szeretnék így szabadon kérdezni titeket, hogy mit gondoltak. Akár a videóban levő részéről, vagy hogy így, hogy ez hogyan lehet. Köszi. Hogyha az örökkévaló nevét elmondjuk, ugye többször volt említve, akkor a zsidóság nem használja az örökkévaló nevét, mert nem tudjuk pontosan, hogy kell kiejteni, de a Jod-Hé-Váv ez a 4 betűből áll össze, és talán ez lett a válasz, hogy ez a örökkévaló nevében benne szerepel az a héber szó is, hogy most, az is, hogy múlt és a jövő. És ez talán a generációkon átívelő, hogy a gyermeki megszületés és a kapcsolat, hogy majd akkor az idősebb korban is, hogy minden korban, minden generációban, minden emberben, bármilyen korú, ott van az örökkévaló, és ott szerepel benne. Igen, én teológiai szempontból erről nagyon pontos választ tudnék mondani, mert hogy a buddhizmusban nincs ilyen, viszont egy jó érdekes kérdés, szemlélődési gyakorlat, hogyha azt nézzük, hogy a test honnan származik, és akkor megtudjuk ugye nyilván szülőktől, a szülők teste honnan szülőktől, tehát ugye van egy ilyen úgymond ilyen fizikai leszármazási dolog. És aztán, ha ezt az ember jól belelovalta magát ebbe szemlélődésben, akkor utána azt a kérdést tegyük föl, jó, és a tudatunk honnan származik. És akkor várni kell, és akkor valami válasz jön, hogy az kinek a gyermeke. Igen, talán így mondom, a kereszténység egyik nagy reform gondolata, amit Jézus mond azoknak a szülőknek, akik a rabbihoz viszik a gyereküket, hogy áldja meg, és a tanítványai azt mondják, hogy ne zavarjátok a mestert. Hát most pont erre van ideje, hogy itt áldogassa a gyerekeket. És Jézus azt mondja, hogy engedjétek hozzám jönni a kisgyermekeket. És itt mond egy nagyon érdekes dolgot. Nem azt mondja, hogy azért, hogy megáldjam őket. hanem rájuk mutat, és azt mondja, hogy mert ha ilyenek nem lesztek, mint ezek a kisgyermekek, akkor nem örökölhetitek Isten országát. És milyen egy kisgyermek? Hát itt persze vannak zsenik, tudom, de azért egy átlag kisgyerek, aki egy átlag magyar oviba jár,
az 3 és 6 éves korában elhiszi, hogy az ő anyukája a legszebb nő a világon. És ha ismeri az apukáját, akkor elhiszi az apukájára, hogy az én apukám a legokosabb és a legerősebb. Aztán 6 éves korában már megy iskolába, ott már felvilágosítja a pedagógus, hogy ez nem így van, de addig igen. És az Isten-gyermek kapcsolat, meg hogy én Isten gyermeke lehetek, az pont ezt feltételezi, hogy ne okoskodni akarjak, és mindent megismerni a megismerhetetlen Istenből, hanem pont annyit ismerjek meg belőle, ami ahhoz elég, hogy higgyek benne, és az életemet bízzam rá, mert a hit egy kicsit ez a bizalom. A másik, hogy Jézus lehozza felülről, a felnőttek szintjéről egészen a gyerekekig, sőt, azt is mondhatnám, hogy a testi beteg emberekig, akiken szívesen segít. És ez nagyon érdekes dolog. A másik, hogy itt aztán a keresztjének között is óriási vita van, hogy mikortól gyermek a gyermek. Én azt gondolom, hogy a fogantatás pillanatától kezdődően. Nem 12 hetes korába, meg nem 9 hónapos korába. És én szeretném, ha minden édesanya és minden édesapa így együttesen vállalná a gyermeket. És nem azért, hogy a családi pótlék, nem ezért, mert öröm, mert áldás. Én nagyon hálás vagyok a nejemnek, hogy 4 gyermeknek is életet adott. És amikor az első szülésnőben voltam, és az első gyermekem majdnem leesett a műtőasztalon, olyan svunga jött ki. Olyan örömöm volt. És azt mondta a szülésznőgyógyász, hogy lelkész úr, ilyen örömöt nagyon rég láttam, amit ön produkált itt. Hát mondom, önt is át tudnám ölelni, ez egy nő volt egyébként, önt is át tudnám ölelni, mert olyan boldog vagyok. Szenzációs pillanat, mindenkinek ajánlom. És teljesen másképp nézel a nejedre, amikor látod, hogy vajúdik, micsoda fájdalmakat visel el, ha van epiduráció, ha nincs, amikor megszületik egy élet, és felsír, felbömböl az a gyerek. Hihetetlen jó érzés. Kívánom valamennyi őtöknek, hogy ezt legalább egyszer, de ha 4-szer vagy 5-ször, 7-szer vagy 8-szor, vagy amennyit ad az Úr, azt élj át. Csodálatos. Biztos, hogy ez a legjobb. Nem akartam kikerülni a kérdésre a választ. Azt gondolom, hogy a zsidó hagyomány szerint nem lehet az örökkévalónak gyermeke. Tehát, hogy nem emberi lény az örökkévaló, nem lehet ilyen fokon felfogni. De egy dolgot azért szeretnék elmondani. Az első mondat, amit a zsidó hagyomány szerint egy vallásos ember meg kell tegyen a születés után, hogy egy mondatot súg a gyermekenek a fülébe, Smá Iszrael, Hashem Elokeinu Hashem Echad, és ugyanez a mondat, amit az utolsó pillanatban próbál a mellette levő családtag, vagy a rokonság, vagy a közösség belesugni a fülébe az utolsó útjára, ugyanígy, hogy Smá Iszrael, Hashem Elokeinu Hashem Echad, hadd örökkévaló Izrael, örökkévaló egyetlen egy. Köszönjük szépen, és én a fényektől el voltam vakulva, úgyhogy nem láttam, de volt még egy hölgy elvileg, aki nyújtott a kezét. Szuper, köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Nekem igazából rengeteg kérdésem van, de most csak egyet fogok feltenni, akkor én így a vízzel kapcsolatos motívummal a videóban ezzel kapcsolatban gondolkodtam, hogy ez egyfajta ilyen egybeolvadást akart szimbolizálni így a tudattal, meg Istennel, és ezzel kapcsolatban szeretnék csak kérdezni, hogy a különböző nézőpontok hogyan vélekednek erről, hogy az egybeolvadás ez mennyire lehetséges, egyáltalán ez a célja. Nekem ez lenne a kérdésem. Szuper kérdés, köszi szépen. Hát a víz szerintem most különösen aktuális itt a Duna mentén. Látjuk, és most félre ne értsetek, mindig nagyon örülök a természeti jelenségeknek, mert mindig rájövök, hogy nem az ember a leghatalmasabb. És emlékszem, hogy általános iskolás koromban, én a 70-es években voltam általános iskolás, nem voltam baptista, de jártam templomba, és mennyit csúfolt az egyik tanárom, aki azt mondta, hogy te olvasol Bibliát?
Elhiszed ezt a Noé baromságot? 40 nap minden. És milyen érdekes, itt Ausztriában esik mondjuk 5 napig az eső, és 8 méter 62 centi csak a Duna. Hihetetlen, és mégis igaz. Mi lenne, a 40 napig esne? De a vízre visszatérve, a víz az életet jelenti és szimbolizálja a kereszténységben. A megtisztulás szimbolizálja. Például mi baptisták, innen is a nevünk, ez azt jelenti, hogy belemeríteni, vízbe meríteni, akik hitre jutnak Krisztusban önként, és most így van önként és dalolva, azokat kereszteljük meg, ezért egy kicsit álhatatosabbak ezek az emberek, és a víz nem csak az életet és a megtisztulást szimbolizálja, hanem bizonyos értelemben, akár például az özönvíz motívuma is, azt is szimbolizálja, hogy de van egy hajó, amiben ott van Noé, Sém, Kám, Jáfet, és én nem ismerem az ő feleségeik nevét, de hogy mindegyiknek volt felesége, az biztos, és ott van ez a 8 lélek, és Isten megengedi, hogy mindenki meghalljon, és ez a 8 újra kezdi. A víznek van az én értelmezésemben egy ilyen újrakezdő motivuma is, hogy elvisz mindent, de ott marad a hordalék, mint Vácon is, és mondtam a fiaimnak, na látjátok, ekkor értjük meg a Nílust. Kiáradt, és az termékeny föld is. Azt mondjuk, hogy fertőző, nem, az termékeny, ha békén hagynánk, és a sok szerves anyag helyett más. Tehát, hogy elvisz, de jön egy új, élet fakad, megjön az a bizonyos madár, hozza az olajfágat, és van egy ilyen szimbóluma is a víznek. És hát Izraelbe, ahol egy évben 5-ször esik az eső, ha esik, hát hihetetlen, hogy a víznek micsoda értéke van ilyen szempontból. Kivéve a Hermanon, ahol lehet síelni. A reggel, amikor fölkelünk és visszaadja az örökkévaló belénk a lélket, akkor azt szoktuk mondani, hogy Madáni, Lefanéka, Melekhájökem, hátadunk neked örökké, hogy visszaadtad belénk a lélket. Tehát ilyen, amit előbb mondtál, az hasonló. És a következő pillanat, az első dolog, hogy leöntjük a kezünket vízzel. Az a tisztátalansága, hogy az örökkévaló elvette a lelket, és visszatér, az a tisztátalanságot ez a víz oldja fel, és szintén a víz az, amely amellett, hogy amit hallottunk, nagyon-nagyon fontos, hogy egy úgynevezett mikvét be kell elmenni mindig a férfinek és meg a nőnek az esküvője előtt, vagy ha valaki betér. Ez azt jelenti, hogy teljesen meztelenül alámerül egy meghatározott mennyiségű vízbe, és amikor kijön, akkor már egyenértékű, egy új ember lett, egy olyan újdonsággal tudja folytatni az életét, amellyel képes lett. De a legfontosabb, hogy mi a víz szerepe nálunk, mindenhol az étel nagyon fontos. És hogy mi együnk egy kis kalácsot vagy kenyeret, ami a főétkezések számított régen is, és most is, és reméljük még sokáig. Azt, hogy ezt meg tudjuk tenni, előtte le kell öblíteni a kezünket, és ezzel készítjük fel magunkat, hogy a étkezést el tudjuk fogyasztani. Tehát a víz szerepe az akár a széderestén, akár minden egyes péntek este, minden étkezésnél ott szerepel. Ide visz. Hogy az életerőnek a tulajdonképpen megnyilvánulása a víz, és érdekes, hogy ez főleg ugye a buddhizmusban nagyon sok jóga irányzat van, jóga rendszerek vannak, hogy tulajdonképpen ez a cél, hogy vagy hátra menjünk vissza, tehát a víz állapotába, amit egyébként szimbolikusan olyan, mint hogy az ösvény az anyaölbe mennénk vissza, ahol nincs légzés, tehát ahol a víz állapota van, ahol az élő erő állapota van, vagy a halál után is víz van. Tehát az is érdekes, mert nincs légzés. Tehát ugye a víz az, ahol nem tudunk lélegezni, viszont a víz állapota az az életerők állapota, és nagyon érdekes, hogy ezért van az, hogy nagyon sok olyan gyakorlat van, például a kínai rendszer, Qigong gyakorlatok, Tai Chi, a víz, a folytonosság, a belégzés, kilégzés is a vízszerűvé kell tenni, és hát a rengeteg szertartás van a vízzel, tehát van tisztítóvíz, van fogadalomvíz, akkor van ugye azt mondja, hogy bölcsességet adó víz, együttérzés víze van. Tehát vannak például olyan szertartások, ahol az van, hogy az együttérzésnek a avalokítés során kívül, hogy az együttérzés megvilágosodott lényét irányít a szertartás vezető egy tükröt, és éneklik az ő mantrát, és locsolja végig
tükrön a vizet, és onnantól kezdve az olyan víz, hogy van olyan, hogy kézrátétellel szenteni lehet a vizet, gyógyító víz, tehát azért, mert az életerőnek bármilyen funkciót lehet adni. Úgyhogy tulajdonképpen azért jó ez, és nagyon, én is köszönöm szépen, én sem vettem ezt észre, hogy ezek a cseppek, amik jöttek, hogy valóban olyan, mint hogyha az ember ahonnan jött, ugye az anyaölből, ahol szintén ugye vízszerű élet van, hogy mint hogyha menne át egy másik fajta ilyen víz állapotába. Igen, és ne felejtsük el, hogy a testünk jelentős része, bár nem látszik, de nem bőr, csont, szövet, 70%-a. hanem víz. És milyen érdekes ez a gyógyító motivum. Ugye Naámán az, aki egy szír óriási harcos, és leprás lesz, és hát a rabszolga kislány, aki egy zsidó elrabolt kislány, az azt mondja, hogy én ismerem azt az Istent, aki még téged is meg tud gyógyítani, és elmegy Elizeus prófétához, és Elizeus még csak ki sem megy elé. Hát borzalmasan megsértődik Naámán, hogy hát micsoda dolog ez, én itt hozom a kóser szöveteket, étkeket, pénzt, mindent, te meg ki se jössz elém, és akkor Elizeus azt mondja neki, mártózz meg 7-szer a Jordánba, és meg fogsz gyógyulni. Pedig a Jordán alapesetben nem ekkora, mint a Duna. Egy viszonylag kis folyó. És megmártózik, és meggyógyul. Vagy egy másik víz motivum, hogy valóban én is, amikor Izraelben voltam, akkor a péntek esti szabad shalom vacsorákon a legmodernebb szállodában is egy egyszerű kis poharacska volt az, amivel a Bostonból, New Yorkból, New Jerseyből odaérkező, és minden péntek estét ott töltő zsidó felebarátaim megmosták szakrálisan a kezüket, és mindenkinek javaslom, hogy egy nagy pohár, egy ekkora pohár vízzel le tudsz fürdeni. Ha jól csinálod. Igaz? Le tudsz fürdeni. Valaki? Szóval hihetetlen, mi most így mondom, gyerekek, pazaroljuk a vizet. Nagyon kevés olyan ország van, ahol ivóvízzel öblítjük a WC-t. De szerintem, akik itt ülünk, 98% ilyen WC-t használunk. Pazarlás. És arról se feledkezzünk el, hogy a sivatagba Isten segítségével Mózes rájut a sziklára, és víz fakad. Hihetetlen jelenet. Hihetetlen jelenet. Ez volt az indok, hogy nem mehetett be a Igen. Szentföldre, mert hogy nem az örökké volt hirdetve, hanem mérgébe, zsebodóba. De egyébként azt is tudjuk, hogy a víz hiánya is milyen jó néha. Tudjátok, hogy miért? Mert hogy a száraz lábbal jött át a zsidó népbe, amikor a szabadságba ment. A kérdésem, hogy ez volt az utolsó kérdés, vagy valaki lecsap még? Ki volt az első kéz? Talán a fiatal ember ott a sarokban. És elnézést kérek mindenki mástól, de sajnos véges az időnk. Viszont nagyon kösz, hogy ennyien nyújtottatok kezet. A tojásunk. Nekem az lenne a kérdésem, hogy megjelent a videóban egy osztodó sejt, illetve azt elmondta itt ez az isteni karakter, hogy azért teremtettem a világot, hogy fejlődhess benne. És az én fejemben ez a kettő valahogy összefügg, hogy ahogy a természet is fejlődik, a sejtek, különböző biológiai rendszerek, hogy lehet ezt úgy értelmezni, hogy a tudatosságnak is van egy fejlődése, és bele lehet ezt illeszteni a teremtett világnak a képébe, ezt a célirányosságot, ezt a fejlődésre való célirányosságot. Igen. Reméljük. Köszi. Raj Tamás főrabbi úr, professzor úr áldott az emléke, azt mondta, próbálta tudományosan magyarázni a 10 csapást. És mindegyikre volt tudományos magyarázat, hogy a víz azért várt vérré, mert hogy pont akkor algásodott a Nílus, és végigmentek az összes csapáson, de hogy tudományosan próbáljuk megérteni azokat a dolgokat, amely mögött ott van az örökkévalónak a csodatettei. És azt mondta a végén a Raj Tamás főrabbi úr, hogy mindennek meg lehet a magyarázata, mindent próbálhatunk megérteni, minden utána lehet menni, de akkor is ott van azok után a hit, hogy ez pont akkor történt, pont így történt, ott mögötte ott van az örökkévaló.
Én pedig erre a kérdésre azt szoktam válaszolni, hogy miközben az tény, hogy bizonyos értelemben a megelőző generációknál okosabbak vagyunk. Ez tény. És nem a lexikális tudás elsősorban, hanem a felhalmozott anyag, amivel szembesülünk, okosabbá tesz. De az ember alapvető problémája, az 10 000 év óta, 5 000 év óta, 2000 év óta, az nem változik. Az nem változik. Tehát hiába okosodunk, az alapvető probléma, nem akarok magányos lenni, nem akarok boldogtalan lenni, nem akarok tudatlan lenni, nem akarok beteg lenni. Ezek gyerekek, hát 3000 évvel Krisztus előtt egyiptomi falfelirat, ezek a mai fiatalok. Opáré! Hát... Azért ezekhez a és nem mesterséges intelligenciát használhatjuk ezeket. Igen, és nem a londoni Sohóba írták, hanem Krisztus előtt 3000-rel egy egyiptomi sírfelirat. Tehát amiről beszélünk. És ezzel csak azt szeretném mondani, hogy egyrészt soha nem leszünk annyira okosak, hogy mindenre kitaláljuk a gyógyszert, és a többi, de nem is annyira az okosság számít az emberi kapcsolatok mélységében, hanem az, ami itt az elején is elhangzott, az empátia, a szeretet, a tisztelet és a biztonság. Ez, hogyha megvan valakiknek a családi életében, akkor én azt gondolom, hogy az egy jó ház, az egy jó otthon, az egy jó fészek. Már nem lesz több kérdés, ugye? Elvileg nem lehet már sajnos. Akkor most arra kell időzítenem, mert hogy nekem van egy ilyen iránymutató vicc a halállal kapcsolatban, ami szerintem egy picit ilyen szemnyitogató, és talán egy a fejlődés szempontjából is lehet benne valami, hogy a nagypapa haldoklik, és ugye a család körülveszi, ami egy ideális halál egyébként ugye a családi környezetben meghalni. Ma sajnos nagyon és keveseknél történik meg. Na mindegy, és ugye nem merik tőle megkérdezni, hogy mi legyen, ha meghalt azután. És akkor a kis unokát kérik meg, hogy hát Klárikám, menjél oda, aztán valahogy tudakold meg nagypapától. És akkor oda megy, és akkor mondja, hogy hát nagypapát, ez annyira kínos, de hát, hogy most akkor majd, ha te nem leszel, vagy elmész, akkor mi legyen a testre, hogy akkor temessük, vagy hamvasztás, és akkor a nagypapa egy elmosolódik, legyen meglepi. Én úgy láttam, hogy több jelentkező is van. Kérdezem a helyszíntől, hogy tehetünk fel még kérdéseket esetleg? Megkaptam a zöld lámpát egyelőre, amíg le nem lőnek. Ki tette fel másodjára a kezét vajon? Akkor ki teszi fel most elsőnek, gyorsan? Az úr itt elől. Kérhetek ide egy mikrofont. Amíg ideér a mikrofon, elmondom, hogy nálunk úgy fejezik be a vicc, hogy a nagypapa akkor mondja, hogy de ki van a boltban most. Ja. Köszi szépen. Köszönöm. Én azt szeretném fölhozni, hogy volt itt arról szó, hogy egy nálunk intelligensebb létformával beszélgetünk. Nekem viszont pont az jutott az eszembe, hogy ez az illető, ez az istenszerű lény, ez pont, hogy a saját szintjén beszélt ezzel az elhunyttal, az ő életéből hozott tapasztalatokra reflektált, és az ő szintjén magyarázta el, hogy mi történik. És én nagyon szívesen megnézném azt a folytatást, amiben a kínai nőnek a halála után neki mondja el, hogy ez micsoda. És ezzel kapcsolatban azt kérdezném, hogy látják azt, hogy a különböző vallások, különböző koroknak és embereknek a saját nyelvükön tudjanak szólni. Hát nagyon fontos. Egyrészt, hogyha a filmre visszautalok, akkor valamilyen szinten mutatja, hogy Isten, miközben teológiailag azt mondjuk, hogy nem teljesen megismerhető, de mégis akár a Szentíráson keresztül kinyilvánít bizonyos dolgokat, ami az ő óriási személyiségét pontformájában megismerteti annyira, hogy ez a bizonyos Isten-ember kapcsolat létrejöjjön. Ez embereket is használ az Ószövetség, tele van híres vagy ősatyákkal, Ábrám, Izsák, Jákob, vagy hát Ádámot is mondhatom, aki hosszú éveket sétált Istennel, ugye ott is sétálnak, és vagy a proféták,
akik közvetítők voltak az isteni kijelentés és az emberek szintjére lehozni. És ma is én azt gondolom, hogy mint keresztény felekezethez tartozó, talán azért tart ott, és nem egészen jó kultúrában élünk most keresztényileg a keresztény egyház, mert nem tudtuk egészen lehozni az emberek szintjére. És az emberek nem a hókusz-pókuszra kíváncsiak, ami egyébként az áldozatkor, az eukarisztiakor hoc et corpus. Ebből származik a hókusz-pókusz, mert ennyit értett akkor is a tudatlan ember. És meg kell szüntetni a hókusz-pókuszt, és a mai kor, a mai kihívás és a mai társadalom és a mai tudás szintjére kell beültetni az örökérvényű igazságokat. Mert az igazságok azok örökérvényűek. A vélemény nem egyenlő a ténnyel. És egy tényről sokféle vélemény lehet, de az igazság az mindig megmarad igazságnak. A Talmud azt mondja, hogy olyan nyelven imádkozz, amelyet te értesz. Törekedj arra persze, hogy héberül imádkozz, de hogyha nem értesz héberül, akkor majd akkor megengedi, hogy azt gondolom, hogy ez röviden azt mondja el, hogy minden generációban, minden olyan szinten, ahogy az emberek megértik, úgy kell vele foglalkozni. Az örökkévalóval, az élettel, az elmúlással, hogy azt az az ember, aki akkor él, az értse, megértse. Az egy filmben volt, amikor ugye egy nagyon kínos pillanatban ugye a rabbi mondta, hogy akkor gyertek imádkozni, és akkor mondja, de én nem vagyok zsidó, nem lehet mindenki tökéletes. Úgyhogy ez egy örök kérdése a hagyományoknak, tanításoknak, hogyha végignézzük ugye a világtörténelemben, hogy milyen rendszerek jöttek elő, azt lehet látni, hogy hihetetlenül változik korszakonként a jó és a rossz kérdése. Tehát az úgy tűnik, hogy abban, ha változik, akkor az nem univerzális. És azt megtalálni, hogy mi az, ami univerzálisan igaz, és a buddhizmus szerint egy ilyen univerzális dolog, ami egyébként ez ma is probléma a buddhizmuson belül is, például a kolostori rendszer az omlik össze. Tehát régi formációk nem mennek át a mai időknek a rostáján, és azt mondja, hogy jó, de akkor is szabadság, boldogság, minden tudás, mert hogy minden problémánk a kötöttség, a szenvedés, és hogy nem értjük. Minden problémáknak ez a koreográfiája, tehát ebből mondhatjuk, hogy akkor ez egy univerzális cél, hogy akkor a szabadság, boldogság, minden tudás, hogy az, hogy milyen formában, hát az meg ennek a kornak a kérdés, hogy ez milyen jelenlegi körülmények között. Most azt lehet látni, hogy például a tanításukban egyre kevésbé használható a természet, mint hasonlat. Ugye a régi írásokban rengeteg volt, hogy a gondolatok, felhők, a folyó, így folyó, mert hogy egyre kevésbé van kapcsolatunk a természettel. És ez egy érdekes irány, hogy akkor ez hogy lesz. Tehát, de reméljük, hogy nem mobil vallás lesz. Bár mi már csináltunk ilyet, mert olyan szinten függők vagyunk, hogy nekünk már a főiskolán volt olyan, aki mondta, hogy jó, hát akkor innentől kezdve a meditáció, mindenki kiteszi a mobiltelefonját, és akkor nézzük, hogy ki hogy éli meg, hogy ez most csörög, nem csörög, és a többi. Mivel tudom, hogy nem csak az időnk véges, hanem az emberi húgyhólyak tűrőképessége, és ez sajnos itt most le kell zárnom, pedig nagyon lelkes kezeket látok, úgyhogy a szívem szakad 3-4-é. Viszont nagyon szépen köszönöm nektek, hogy itt voltatok, és nektek is nagyon szépen köszönöm, különösen azért, mert szerintem hosszú évek óta nem volt ilyen jó beszélgetésem olyan emberekkel, akiket frissen ismertem meg. Ez nyilván annak köszönhető, hogy eszméletlen tudás van a koponyákban. Úgyhogy tényleg nagyon-nagyon köszönöm az élményt. És még egy utolsó zárszó a közönséghez, hogy kb. Egy hónap múlva, október végén ismét lesz egy ilyen esemény, ahol a magányról beszélünk. Egy szociológussal, egy pszichológussal és egy influencerrel. Úgyhogy szeretettel várunk titeket. Tehát 3 magányos emberrel. Így van. Szép. Az eseménybe posztoljuk majd a pontos dátumot, kérlek figyeljétek, és tényleg nagyon köszönöm, hogy itt voltatok. Jó megpihenést, jó beszélgetést, és kösz, hogy együtt töltekeztünk ma. Minden jót nektek, szép estét!